Haló, sziasztok, szép napot minden magyarnak határa innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával nézzük, és mondtam hozzá a második videót is, ez hamarabb jött ki, vagy határeset kb. Ugyanúgy, de felcserélt ebben a Bitcoin meg a világbékének az iránya, meg hogy működik a világgazdaság, mennyire mocsokság van, az azért fontosabb szerintem. Na de nézzük akkor most a 2024-es év leghasznosabb kriptós interjúja címre jelölöm ezt a videót. Pomp beszélget Raoul Pollal. És ebben is nagyon hasznos dolgok vannak, ez már az altcoinosabb része, inkább itt megyünk át abba a kategóriába is. Na akkor kezdjük is el, azt mondja, hogy... Pillanat. We saw, PCJ and... Hey everybody, today's Real Vision program. Jó, az elején reklám, átteker. I thought a great place to... Alright guys, bang, I've got Raoul here. I thought a great place to start is the Bitcoin ETF. We get the approval. Rendben srácok, itt vagyunk, megérkeztünk, és akkor kezdjük is a Bitcoin ETF-ekkel, megkaptuk a jóváhagyásokat. Mindenki izgatott. The price goes down. That's not És az ár meg ugyebár lefelé esik a Bitcoinnak az ára. De ennek kéne történnie ugyebár. Why is the price going down? And Miért beszéljük arról, miért is megy lefelé az ár? Is your reaction to the first 2 or 3 days of trading of the Bitcoin ETF? És neked mi a véleményed a Bitcoin ETF első párnapos kereskedéséről? Look, always the most ridiculous thing happens in crypto. I mean, even the run-up. Hát mindig a legnevetségesebb dolgok történnek a kriptóba. Was the best, right? That total goat rodeo of the... A megindulás volt a legkomolyabb. Of that tweet that was hacked. You know, it's brilliant, and it going down is befitting. Tehát még ez is brilliáns volt, ahogy indult az egész, hogy bár még a jóváhagyás előtt már meghekkelték a USA tőzsde felügyeletének a rendszerét, és kiírták, hogy jóvá van hagyva az fordítva ETF már egy nappal azelőtt, hogy az is már milyen vicces volt. Basically, it's the overhang from GBTC. Alapjáraton azt mondja Raoul Poll is, a GBTC, a Grayscale-esek adják el ugyebár itt a Grayscale-t a Bitcoin, a Grayscale-től lapátolják át a Bitcoint a többiekhez. So there's a lot of activity, a lot of repositioning. Net flows. Hát igen, itt a lapátolják át, újra pozícionálják a dolgaikat. Have been offset really by GBTC as people are unwinding the arbitrage and stuff like that. Megy az arbitrázs, ugyebár már hát a Grayscale-nél 1,5% az éves díj, a többinél meg csak 0,4%, úgyhogy lapátolják át. Úgyhogy ennyi, és akkor net flow, tehát ugye már veszik folyamatosan a Bitcoin, de a Grayscale meg adja el, azt azért nem nő annyira összességében az egész, mert a Grayscale még egyelőre ad el, míg onnan lapátolnak át. So I don't think you need to read much into it. It probably has to digest. Don't forget you... Szóval nem hiszem, hogy ennek olyan sok jelentőséget kéne tulajdonítani, meg kell emészteni, az kész, ez van. Brought forward a lot of demand. Net, what will we brought forward? De egy csomó igényt plusz emberek fognak itt bejönni ezáltal a kriptotérbe. $2-3 billion of demand? Okay, so that takes time for the market. Tehát 2-3 billió dolláros igény fog majd jönni itt a Bitcoin ETF-be. Lesz egy időre kell tennie, mire ez beérkezik a piacra, meg mindenki megemészti. Who the RAAs are, who these people are. Aztán bele kell gondolni, hogy kik ezek az ararék, mindegy, kik ezek az emberek. And if you put me in your head, these are not New York dealing rooms. You're getting on the phone and saying, tehát ezek, akik jönnek Bitcoin ETF-et venni, ezek nem New York-i kereskedőirodák vagy broker cégek. This now. Nem telefonon hívogatják el egymásra, jó, hogy most rögtön ezt kell megvenni a Bitcoin ETF-et. Who are wearing slacks. Who read Barons on the weekend, read about... Ezek az ilyen elit emberek, akik tudom is én mit viselnek, meg a Barons-t olvasgatják hétvégenként. Yeah, aren't sure, go on the golf course. Olvasgatnak a Bitcoin ETF-ről is, nem tudják, hogy ez most mennyire jó, mennyire nem, aztán elmennek a golfpályára. See their best client. He asks them a question, the whole process. Ott találkoznak a legjobb ügyfeleikkel. This is slow, you know? Ott megkérdezgetik majd az ügyfeleiket, beszélgetnek róla, hogy mi is ez a Bitcoin ETF, tehát ez egy lassú folyamat, mire ez itt beindul az egész. They're going to have steak dinners and all of that stuff. Elmennek majd steaket ebédelni, meg minden ilyesmi, ez egy lassú folyamat, nem az, hogy egyik másodpercről a másikra rögtön elkezdi mindenki venni. So, the whole process of bringing people in is going to take a while longer. Tehát a teljes folyamat, amíg behoznak még több embert, az azért hosszú az sokkal több időbe fog telni, nem egyik napról a másikra fog ez bekövetkezni. De most már itt van, már megvan ez a lehetőség is. Tehát én úgy tekintek a Bitcoin ETF-re, mint egy kereskedelmi üzlet. A papírpénzes világ és a kriptovilág közt. And so now capital can flow in much easier.
than it used to. És így a pénz most már sokkal könnyebben folyhat be a kriptotérbe, mint azelőtt. This as a mental model as like China entering the WTO. De így mentálisan azzal hasonlítom össze, azzal lehet összehasonlítani, mint például amikor Kína belépett a Világkereskedelmi Szövetségbe. When everybody could invest in China, that's what this Amikor is. mindenki be tudott már utána fektetni Kínába is. Na ez is egy olyasmi dolog, hogy most mindenki be tud fektetni kriptóba, vagy bitcoinba. Now, these aren't permanent residents in cryptoland. Tehát ők nem állandó lakosok itt kriptoföldén. You know, this is more hot money flows, tourism flows, hot money És flows. csak turisták azért nagy részt ugyebár behozzák a pénzt, próbálnak pénzt csinálni, utána kiveszik, nem érdekli őket annyira az egész. Nem értik a lényegét. You know, direct investment, foreign direct investment, that's VC flows. A külföldi... Szia Zoli, jaj, de jó, végre valaki írt egy csetet, mondom, mennyire egyedül vagyok, vagy nem megy, de akkor megy minden rendesen, úgyhogy királyság. Na szóval, igen, és ők külföldi befektetéseket, kockázati tőke befektetős cégeken keresztül hozzák be. And then we've got a bunch of residents there, people who have wallets and all of that. So, De vannak itt kriptoföldén lakosok is, ugye bár akinek saját pénztárcája van, meg megőrzi a kriptót, meg elazavaz, meg hosszú távra tervez. I do think of it as an economy, and this just allows trade. És én úgy gondolok erre az egészre, mint egy gazdaság, ami lehetővé teszi a kereskedelmet. Now, the capital that's going into these ETFs, there's two ways to look at it. It's, hey, these are the people... Most azok a tőkék, amik bejönnek itt a Spotify ETF-ekbe, két oldalról is nézhetjük őket. who they've heard about Bitcoin, they don't really want to go set up a Coinbase account and go buy. Tehát vannak olyan emberek, akik hallottak már Bitcoinról, de nem akarnak egy Coinbase fiókot nyitni, nem akarnak Coinbase-en keresztül venni mondjuk. Their financial advisor saying, yeah, let's allocate a little bit to it. Most már a pénzügyi tanácsadójuk is azt mondja, hogy jó, hát most már igen, egy kicsit most már nem ártana befektetni Bitcoinba vagy kriptóba. But the first second that we get a 25-50% drawdown, they're out of there. They're like, I knew de amikor jön majd az első 25-50%-os korrekció, akkor meg el is húznak innen, mert nem értik az egészet. Utána majd mondják maguknak, hogy jaj, sose kellett volna vennem, meg ilyesmi. Aztán elhúznak a fenébe, ugyebár aki nem érti, hogy hosszú távra kell befektetni. Argument is that a lot of ETF capital is very sticky. És másik oldalról pedig egy csomó spotbitcoin ETF-be fektetett tőke, az nagyon ragadós. It's kind of like a set it, forget it, and you know, tehát úgy, hogy befekteti az ember, azt idézőjelben elfelejti, tehát hogy hosszú távra befekteti, nem akar itt szarakodni, hogy most jaj, estünk 20-50%-ot, kit érdekel, hosszú távon úgyis felfelé megyünk. Money goes in, it's likely to sit there. Tehát ezek az emberek úgy gondolkoznak, amit betettek pénzt, az ott is marad, azt nem is akarják kivenni. Which one do you think is kind of a more accurate representation of how this capital will behave as we get the volatility of Bitcoin? Szerinted melyik irányba fog majd jobban mozdulni az egész piac, ahogy beindul majd a volatilitás, nő, meg csökken, meg ugrál majd össze-vissza a bitcoinnak az ára? Melyik irány lesz a kettő közül szerinted? So if you think about the biggest buyers of this stuff is actually the millennial cohort. Tehát, hogy belegondolunk, a legnagyobb vásárlói, ugyebár itt a kriptotérnek a millenniumiak, itt a 30-40 évesek. What the millennials do really well is amit a millenniumiak nagyon jól csinálnak, az az, hogy they invest in their 401ks every month. Hogy minden egyes hónapban befektetnek a nyugdíj alapba. And they can put this in their 401ks. És ja, hát nem úgy, hogy a nyugdíj alapba, hogy papírpénzbe, hanem hogy a nyugdíj alapjukban most már bitcoint is tudnak venni. That's sticky. That's why ARK. És ez ragadós, tehát ez tényleg a pénz bent ragad, amit ők betesznek havonta a nyugdíj alapjukba, vettek belőle bitcoint, azt nem is akarják kivenni. All the redemptions, when it went down 75%. És azt mondja, az ARK Investnél is, Keti Woodéknál azért nem vették ki a pénzüket az emberek, hiába, amikor esetne 75%-ot az ARK Investnek a részvénye, mert hogy ott is hosszú távra nyugdíj befektetésnek szállják az egészet az emberek. Mert igen, mert a millenniumok betették oda is a pénzüket a nyugdíj alapnak, és akkor hosszú távra terveznek. Szóval nem értek meg, hogy 75%-ot csökkent idéglenesen az ARK Invest. The boomer crowd will be more concerned about the volatility, I think. És a boomerek, hát ugye már 60-70 évesek, azok lesznek inkább, azok fognak jobban aggódni a volatilitás, az felleármozgások miatt szerintem. I think that's a very good thing. There's going to be a lot of people putting it as a long-term asset, buy and hold. De szerintem igen, nagyon sok ember fogja úgy betenni, hogy hosszú távra megveszi, és akkor tartja hosszú távra. That you need, that you don't just get és akkor ez meg is adná a stabilitást az egésznek. Washouts from people panicking the moment it goes.
Is down. And I think És akkor nem is lennének ezek a kimosások, ugyebár, hogy itt megérnének sokan, amikor tudom is, hogy 30%-ot akármit idéglenes korrekcióval rövid távon. most of the ETF providers have made it pretty clear that A legtöbb Spoditon ETF ajánló cég is egyértelművé tette, hogy ez egy volatilis vagyontárgy osztály, tehát felfelé és lefelé és mindenfelé megy, nagyon mozog az ára. buy and hold. So Illetve azt is, hogy ezt meg kell venni és hosszú távra kell tartani. Sziasztok! So in the Christian religion, there's kind of like before Jesus, after Jesus. Tehát, hogyha párhuzamot vonunk itt a kereszténységgel, hogy Krisztus előtt meg Krisztus után, Right, in terms of measuring time. My thought process is that we're going to have a before ETF, after ETF. tehát ezzel kapcsolatban én meg úgy gondolkodok, hogy lesz majd egy ETF, Spoditon ETF előtti, meg egy Spoditon ETF utáni időszámításunk. Epochs of Bitcoin, and specifically talking about the volatility. We had És kifejezetten a volatilitásról beszélek itt, a nagy ármozgásokról. massive asymmetry and lots of volatility, 80% drawdowns, etc. leading Volt a volatilitás ármozgás, ebben 80%-os korrekció vagy akció meg szakadás volt itt elmúlt években is. up to this. But if we get, as you said, stability, then De ez előtt volt, és ahogy most eljutunk ugyebár a stabilabb irányba, hogy nagyobb lesz a stabilitása az egész ökoszisztémának. also is a pro and a con, right? If there's Ebbe is van ugyebár pozitívum, negatívum és pro és kontra. less volatility on the downside, I think people say, oh, that's great. Tehát, hogyha a volatilitás, bár az ármozgások lefelé nem lesz olyan nagy ármozgás, nem lesznek akkora nagy szakadások, az emberek arra azt fogják mondani, hogy jó, ez nagyon jó. But then should we also expect less volatility to the upside as well? Tehát, de ez esetben meg ugyebár felfelé is alacsonyabb lesz a volatilitás, felfelé sem fog olyan nagyokat ugrálgatni már a bitcoin, mert sokkal stabilabb lesz. I think as assets mature, they become less volatile. Hát persze, tehát én is úgy gondolom, minél érettebb egy adott vagyontárgy osztály, annál kevésbé volatilis, annál kevésbé ugrál már az ára. So I think we need to expect that. Szóval szerintem erre kell majd számítanunk. Particularly from passive flows of 401k investors putting it in every És alapvetően a passzívan befolyó pénzek, amik fixen teszik be nyugdíjalapnak a befektetők két hetente vagy havonta, keep a bid that didn't exist before. ezek olyan biztos stabil alapot fognak hozni, amik eddig nem léteztek, nem volt ilyen stabil alap, hogy folyamatosan hetente, havonta mindig folyik be valami fix pénz a bitcoinba, amit hosszú távra terveznek megőrizni az emberek nyugdíjnak. So I think yes, we'll probably see lower volatility. Szóval igen, szerintem is valószínű, hogy alacsonyabb lesz a volatilitás, nem lesznek olyan nagy ármozgások. But we'll also be feeding capital into cryptoland, and cryptoland's not just the state of Bitcoin, De emellett ugyebár teszünk be itt a pénzeket, folynak a nagy pénzek kriptoföldére is, nem csak bitcoin államba, hanem kriptoföldére is folyik minden pénz. a whole bunch of other places that are going to see capital flows. És egy csomó más helyre, ahova látjuk majd, hogy rengeteg nagy pénzek fognak befolyni. The Wild West will still exist, A vadnyugat még mindig létezni fog, but the Big Daddy becomes less volatile, de a nagy testvér kevésbé lesz volatilis, ugyebár itt utalva a bitcoinra. yes, Nem it's a lesznek shame akkora nagy kilengései. because we can't make as much money out of each cycle. Hát igen, és olyan szempontból nem a legjobb, mert olyan nagy pénzeket nem fogunk tudni minden egyes ciklusból majd kiszedni, mint ugyebár 4, 8, meg 12 évvel ezelőtt. But if our underlying philosophy is we want the adoption of this technology to be broad and deep, De hogyha az alapvető filozófiáját nézzük az egésznek, hogy a célunk nekünk az, hogy ez a technológia széles körbe és mélyen elterjedjen a társadalomban, it has to go that way. akkor mindenképp ebbe az irányba kell haladnunk. It's kind of good from that philosophical angle of trying to change the world. És ebbe a filozófiai irány vagy oldalról ez nagyon jó dolog, hogy azzal kapcsolatban ugyebár próbáljuk megváltoztatni itt a világnak a működését. Bad from the ridiculousness of the cycles and how profitable they can be if you get them right. De a másik oldalról meg ugyebár nem jó, hogy olyan nevetségesen óriási nyereségekre lehetett eddig szert tenni, úgyhogy olyan irgalmatlan, nagy nevetséges profitok azért már nem lesznek. So we're sitting around $40,000, $42,000 today. Szóval most egy ilyen 40-42 dollár körül vagyunk a bitcoinnal. 16,000 kind of at the bottom of the bear market. Olyan 15-16 ezeren volt ugyebár a padlónál a medvepiacban. What is your expectation in this bull market? Will we see 100,000, 150, 200,000? Like,
És te mire számítasz ebbe a ciklusban, mennyire fog felmenni a bitcoinnak az ára? 100 000 150 000, 200 000? Maybe one of the things I've taken away is people are still looking at these cycles as like, it's going to $1 million, it's going to 500, like these crazy. És akkor hát igen, ami nekem annyira nem tetszik, hogy már az emberek még mindig egy csomóan azt nyomják, hogy felmegyünk 500 000 dollárra, felmegyünk $1 millió. Price predictions. Ezeket az őrült árelőjelzéseket próbálják nyomni. And I actually maybe somehow I'm getting more realistic and saying like. És hát én inkább a valósághű oldalra állok. I don't know if we see $200,000. És azt mondom, hogy lehet, hogy 200 000 se lesz még ebbe a ciklusba. Market, where are you? Na, te hogy állsz ehhez? I don't know is the answer, but Az én válaszom az, hogy nem tudom, én se tudom. reason. Also, everybody's got PTSD because of last time. Végén mindenkinek posztraumás szindrómája van a múltkori óta nagy szakadás óta 2022-ben. The second run-up, everybody thought it was going to extend further. Tehát amikor felfutottunk, ugyebár hát itt a második felugrásra mutassunk egy chartot hozzá, gyerünk menjél fel 43 fölé, jó? Azt mondja, hogy erről beszél, hogy a másodszor 2021-ben megindultunk, ugye először megindultunk, 20 000-et áttörtük, felmentünk 60-ig, aztán utána vissza 30-ra, itt volt jaj, mennyi energiát fogyaszt a bitcoinos hülyeség, meg a Tesla eladta a bitcoinját, meg minden rémhírlekvár, és akkor utána, amikor megindultunk felfelé, már erről beszél Raoul is, na itt már mindenki azt hitte, hogy na most már tényleg megyünk 100 000-re. Csak hát utána meghozta 2022-re egy világgazdasági válságot, és akkor abból meg már jövünk ki 2 éve. Oké, vagy 1 éve. Igen. And it didn't. És nem ment fel mégse, ott ebben 60-70 000-nél megint visszafordult, csak nem ment fel 100 000-ig. And so everyone's got PTSD. Szóval mindenkinek posztraumás szindrómája van. How I'm thinking about it. De hogy én hogy gondolok erre? 60% probability this is a relatively normal cycle, in which case it 60%-ban mondjuk arra tippelek, hogy ez egy relatíve normális ciklus lesz. Get to 150,000, let's say. Na, tegyük fel, mondjuk felmegy 150 000 dollárra a bitcoin. I'm giving a 20% chance that it's actually a front-loaded cycle because of the ETF and other stuff that... És 20% esélyt adok neki azt, hogy ez előre töltött ciklus, az ETF, az ETF, meg minden hasonlók maybe miatt. it gets to that 150 faster and then fades. Ami lehet, hogy sokkal hamarabb fogja elérni ezt a 150 000-et, aztán meg elül az egész, utána megint csitu lesz egy kicsit. Be kind of pain for a lot of people who expect it to go to 2025, right? Ami elég nagy fájdalom lenne azoknak, akik meg ugyebár arra várnak, hogy meg 2025-ben a szokásos ciklusnak ott lesz majd a plafonja. De lehet, hogy ez már most évvégén eljön a plafonja a 150 000. A fene tudja? And then the other 20% chance. És a maradék 20% esélyt meg arra adom, hogy this ends up being a bubble cycle. Hogy ez egy buborék ciklus lesz. So it looks more like 2011, 12, 13. És úgy fog kinézni, mint 2011, 12, 13. And it does the previous one. Mint az előző, tehát hogy akkor a világba is elszállt 10-szeresére, 20-szorosára nő a bitcoinnak az ára. Case, if you remember that cycle that had a interim top correction, everyone thought it was over and then it just exploded again. És akkor ugye már az volt, hogy ment egy nagyot a bitcoin, ment egy nagy plafont, egy 10x-et, utána nagy szakadás, utána meg a szakadásban megint ment még egy 10x-et kb. I think there's a decent chance of that, but we need to see Erre is van egy egész jó kis esély. Contextualization of how the ETF flows impact, de majd meg kell nézni minden kontextusból, hogy itt hogy viszonyul hozzá, hogy folynak be a pénzek, majd a position ETF-ekbe. Mi történik a monetáris politikával, a gazdasággal. How the election's going to play into this. A választásoknak milyen hatása lesz az egészre. So that's how I'm thinking of it. Szóval én inkább ezekről az oldalakról gondolkozom, vagy hát én így gondolkozok erről. Upside crazy bubble target, using tehát a legmagasabb, legőrültebb buborék ár tippem. That kind of everything code structure that I've talked about in the past. We get price targets of $500,000 plus. Hát például $500 millió plusz, tehát 500 000 dollár fölé is felment a bitcoinnak az ára. Even if I discount me for being a moron by 50%, you still get 250 grand. So that's... De még hogyha hülyeséget is mondok, és 50%-kal mellé lövök, akkor is 250 000 dollár még akár az is lehet, hogyha ilyen bubis szinten indul meg az egész. Kind of the spread to me, 150-250. Tehát nekem én kb. Ilyesmire lövöm be az árát ennek a ciklus plafonjának, olyan 150 000-250 000 dollár közé. But obviously,
who the hell knows? De őszintén, ki az Isten tudja ezt? Senki. And as you know, the worst thing for any of us is everybody wants price targets. És a legrosszabb dolog mindenki számára, hogy mindenki tippeket akar, hogy majd hol lesznek az árak. And then a year and a half's time they hate you for it. Aztán egy másfél évvel később meg utálni fognak miatta. You weren't exactly right. Mert hogy nem pontosan azt mondtad, hogy mert vagy fentebb megy, vagy lentebb jön vissza, vagy a fene tudja, ugyebár minek mondani előre tippeket, mikor úgyse tudja eltalálni az ember, vagy fölötte lesz, vagy alatta lesz, senki nem tudja soha eltalálni, hogy hol van a teteje meg az alja. Yeah, well, I think it's És also ez nevetséges. Ja. just like, hey, does this replicate past, cycles? And I think that's what everyone is. És akkor igen, egy oldalról lehet azt is mondani, hogy ugyebár ismétlődik, hogy leismételjük, hogy az előző ciklusokban mi történt. Nagyon sokan ebbe az irányba But gondolkodnak. also, maybe that is a signal that that's not going to happen, one. But two, Viszont épp ezért lehet ez is a jele annak, hogy pont ezért nem fog megtörténni ugyanaz, mint az előző ciklusokban, mert mindenki arra vár. also the holder base has changed again, right? So kind of De másodszor pedig ugyebár a tartók, akik tartják hosszú távra a bitcoint, meg a kriptókat, azoknak az összetétele, azoknak az emberek is megváltoztak. 2020, there was, the very hardcore believers. Then 2020 előtt még csak a nagyon hardcore hívők 2020 we voltak. started to get a little bit more of the finance crowd. 2020-ban már elkezdett bejönni egy kicsit jobban a pénzügyi tömeg is. Now, I mean, this is RIAs. This is, as finance as it gets. And so, Most már itt RIA-kről beszélünk, a pénzügynek a legmélyére, hát itt a Spotify, ETF, meg minden óriás cégek, vagyonkezelők, nyugdíjalapok, már mindenki jön be. wonder, as the price goes up, do they actually sell? Are they rebalancing? És kíváncsi lennék, hogy amikor nő majd a bitcoinnak az ára, akkor ők el akarnak-e adni? On the way up, and so it kind of takes a little bit of the edge off on the upside. I think that Mert akkor igen, akkor hogyha majd ők ki akarnak profitokat veszegetni, akkor olyan nagy növekedés talán nem lesz. that's possible, but also Szerintem ez is lehetséges, de mellett about the crowd that got financialized in 2020 against emellett gondoljunk arra azokra a tömegekre is, akiket telinyomtak ugyebár pénzzel 2020-ba, itt a covidos ingyen pénz szériával. mainly the millennial crowd, right? Főleg a millenniumiakat, 30-40 éveseket. 110 million Coinbase accounts. Most már 110 millió Coinbase fiók van, And when I checked 6 months ago, only 9 million were active. és amikor 6 hónappal ezelőtt ránéztem, akkor ebből a 110 millióból csak 9 millió volt aktív, amit aktívan használtak. So speaking to the guys at Coinbase, they're like, yeah, in normal activity, És amikor a Coinbase-es srácokkal beszéltem, akkor azt mondták, hogy igen, a normális it gets aktivitás. to 35-40 million, and the top will grow as well. Igen, hogyha beindul a normális aktivitás, akkor a 35-40 millióan használják aktívan, és a plafon, hogy kinek mennyi Coinbase-es fiók van nyitva, annak a száma is növekedik. So there's a lot of money still to come in of people who participated last time around. Szóval egy csomó pénz jön be még azoktól az emberektől is, akik már évekkel ezelőtti ciklusokba beszálltak, vagy az előzőbe is. Interest, still have PTSD, will come back in. So Tehát még mindig posztraumális szindrómája van az embereknek, akik várták itt a 100 000-et 2021-ben, tehát ők még mindig hozzák be a pénzeket, hogy na menjünk már 100 000-re. maybe that offsets it. I don't know. És lehet, hogy ez is hatással lesz majd az egészre, és akkor meg mehetünk majd magasabbra, de hát ezt én se tudom. I also have a feeling the applications layer of blockchain is going to bring in És arra is gondolok, hogy az applikációs szintje vagy rétege a blokkláncoknak, a lot more use cases. és egy csomó felhasználási esetet fog hozni, ugyebár csomó problémát meg lehet oldani, meg applikációkat, mindent írni itt blokkláncon is. So I'm thinking of this cycle as maybe the everything everywhere all at one cycle. When Tehát én erre a ciklusra úgy gondolok, hogy mindenhol egyszerre ciklus, egyben minden meg fog történni. people have different unlocks for NFTs or inscriptions or Amikor az emberek majd elkezdenek itt többféle NFT-ket venni, meg inscription-öket, different unlocks for smart contracts and stuff. okos szerződések, meg az állokkokkal lehet, hogy arra gondol itt már NFT-k esetében is, hogy nem is már ugyebár csak rajzolt képeket, vagy akármiket fognak majd adni-venni az emberek, majd lassan egyszer már jön a tokenizáció, majd ingatlan adásvétel szerződés, vagy minden lesz, majd a rajzolt képes NFT helyett az ugyanúgy okos szerződés. Some of the other things, and they can use it for everything from whether it's ticketing to real És igen, és akkor mondja is, hogy mindenfélére lehet használni, tehát az NFT-ket is nem csak képet lehet adni az NFT-ért, használhatják jegyként rendezvényekre, ugye már koncertjegyeket ki lehet adni NFT-be például a való világban. world assets.
Vagy igen, vagy való világbeli vagyontárgyak tokenizálás, egy gyémánnak, aranynak, ingatlanoknak, akárminek beindul, értékpapíroknak. It just depends how far that application's leg goes. If the application Ez teljesen azon múlik, hogy mennyire messzire fog kinyújtózkodni most jelenleg az applikációs szintje, vagy rétege az egésznek. doesn't make much progress this cycle, then És hogyha az applikációs réteg nem nagyon fejlődik majd ebbe a ciklusba, you're dead right. You know, akkor teljesen igazad van. we'll see rebalancing. Akkor majd fognak eladogatni, meg nem fog olyan nagyot nőni az ár, meg ilyesmi. Forget they're also going to be issuing options on the ETF. De ne felejtsük el, hogy igen, hogy opciós szerződéseket, majd még fedezet nélküli papírpénzes piramisjátékot is fognak majd még a Spotbitcoin ETF-re is arra pluszba még egy szintre ráhúzni. And that changes the structure of markets as well. És ez is megváltoztatja a piacoknak a struktúráját abszolút. Explain that more, because I don't think a lot of people understand maybe the blessing. És magyarázd el, létsz egy kicsit részletesebben, mert szerintem sok ember nem érti. And the curse of this ETF approval. Az áldást és az átkot is egyben ebbe a Spotbitcoin ETF jóváhagyásban. Yeah, so what you've done, and it was always going to happen, is Bitcoin's now És amit csináltunk is, ami mindig is ez fog történni, az az, hogy become financialized. When it wasn't really, it was still hogy a bitcoin most már pénzügyiesítették, úgymond, mikor eddig annyira nem volt az. purity to it. Now it doesn't mean De még mindig megvan benne a tisztaság, nem, hát ugye ezt érteszem, az a pénzügyi mocsok, amit csinálnak itt, semmi fedelet nélküli hitelbuborék piramis játékok, ugyebár amiről a hagyományos rendszer szól. it's impure because of this. Tehát megvan benne még mindig az alapvető tisztaság a bitcoinban, de egy kicsit tisztátalan is lett emiatt, hogy most már elkezdenek itt játszani papírpénzekkel is, vele manipulálgatják az árát. But you've allowed a financialization layer. De lehetővé tettük most már, hogy a pénzügyiesítésnek is a szintjét, hogy a hagyományos pénzügyi rendszerekkel összekapcsolódjon az What that's egész. going to mean És, is és ez azt fogja jelenteni, hogy that they are going to offer leveraged products on it. Now, hogy fedelet nélkül hitelbuborékot, ugye a tőkeáttétes hitelből szerencsejátékozást, leverage-et fognak majd ajánlani rá. options are kind of defined risk products. But Által opciós szerződések az egy ilyen definiált, meghatározott rizikós termékek, what you end up with is in a very high volatility product, we get de amire a végén összességében jelent az opciós szerződés, egy nagyon volatilis, össze-vissza ugráló áru a termék. lot of volatility sellers. És itt van egy csomó eladó is, ugyebár, akik papírpénzbe arra fogadnak, hogy majd lesortolják a bitcoin, majd összetörik az árát, úgyhogy is egy darab bitcoinjuk se úgy adják el, ugyebár erről szól a hagyományos pénzügyi rendszernek a manipulációs lekvára. And it dampens the market because they're always hedging. And that hedge És ez gyengíti a piacot, de mindig próbálnak védekezni valami a másik oldal ellen. structure can really change the nature of markets. Sometimes És ez teljesen megváltoztathatja a piacoknak a természetét. acceleration points because everybody's short and suddenly the price goes through and everyone has to buy everything back. És néha nagy megugrásokat is eredményez ez, mert ugye mindenki, amikor sortolni akar, mindenki el akarja adni, mindenki arra fogad, hogy most lemegy az ára, akkor gyorsan felmegy az ára, mindenkinek ellopják a pénzüket, azt vehetik vissza drágábban, amit eladtak azelőtt. Other times, just by the ongoing selling of yield, yes, Másik esetről csak a folyamatos profit kivételek miatt selling a premium for yield, it slows down the whole market itself. is lelassíthatják az egész piacot. So I do think that's a bigger deal than people expect. Szóval ez egy nagyobb dolog, nagyobb hatása van ennek, mint amit az emberek erre gondolnak, hogy ennek mekkora hatása lesz But the majd. casino for options on ETFs is going to be quite amusing for a while. Hát, de igen, ez a kaszinós szerződés, az opciós szerződéseknek a kaszinózása az nagyon mulatságos lesz itt egy ideig. Hát annyira nem, de mindegy. Well, because you know, if you think about how much the Robin Hood crowd use options on tech stocks. És ha belegondoltok, hogy a Robin Hoodos, az is egy kriptotőzsde, annak a tömege, akik ott kereskedgetnek, ők mennyien játszanak opciós szerződést a technológiai részvényekkel. They're going to go wild on this stuff. And Szerintem meg fognak vadulni itt most a kriptók miatt, vagy a bitcoin miatt. they've not been able to, you know. For És Americans, eddig nem tudtak opciós szerződésekkel szerencsejátékozni a bitcoinra. it was really hard. You know, Ez amúgy hülyeség, mert eddig is volt, de mindegy.
it was not accessible to Americans. Ja igen, ja jó, azt mondja, oké, így már értem, hogy a deribit nem volt hozzáférhető az amerikaiak számára. Hát, ha már itt tartunk, akkor deribit itt van kéznél pont deribit, már évek óta nem néztem, mert ez se egy olyan szuper fontos dolog. Page not found, akkor már lecserélték, máshova került. Na mindegy, nem tudom, itt voltak rajta ilyen szerencsejátékos future szerződések, meg opciós szerződések, szerencsejátékos mutatók. Jó, ennél nem fontos, már évek óta nem néztem, igen. Tehát, hogy ez a deribithez, ami a deribiten megy a legtöbb szerencsejáték, opciós, meg future szerződésekkel, és nem fértek hozzá az amerikaiak. And now going to start using options. What, I don't know when És that most már akkor hivatalosan az amerikaiak is játszhatnak opciós szerződéssel szerencsejátékot. launches, but it'll happen at some point. Nem tudom, hogy ez mikor fog majd indulni, de lassan biztos ezt is el fogják majd indítani. And that brings in all the market making firms and the investment banks and all És the itt is jó, vásárlós cégek, meg befektetési bankok, mindenki fog majd jönni. Összes pénzügyi játékos itt fog játszani majd opciós szerződésest. One of the other aspects that obviously drives price of not only Bitcoin, but most assets around the world is liquidity. És még egy dolog, egy tényező, ami mozgatja az árát a vagyontárgyaknak világszerte, nem csak a bitcoinnak, hanem mindennek, az a liquidity, ugye hogy mennyi pénzt nyom majd. Liquidity and interest rates. Igen, liquidity, hogy folyópénz, mennyi pénzt öntenek bele, ugyebár fedezet nélküli pénzeket a rendszerbe, mennyivel manipulálják szarrá az egészet, meg a kamatláb manipuláció, hogy az hova van rajzolva. And maybe a shocking thing if I had said to you in the beginning of 2020. És lehet, hogy sokkoló dolog, hogyha 2020 elején mondtam volna ezt. Hey, they're going to cut interest rates and asset prices are going to rise. Ahogy ugye már kamatlábat fognak csökkenteni, és a vagyontárgyaknak az ára meg fel fog menni. Hát ennél jobban tudok mondani, Covid volt, és felment mindennek az ára a világban, mert annyira szarrá manipulálták a piacokat. You'd say, okay, that makes sense. És akkor azt mondanád, hogy oké, ennek van értelme, tehát kamatlábat csökkentenek, és akkor ezért vagyontárgyak nőnek. I told you at the end of 2021 they're going to raise the interest rates to 5.5%. De hogyha azt mondtam volna 2021 végén, hogy bár most majd meg fogják emelni a kamatlábat mesterségesen 5,5%-ra. And the stock market's still going to go to an all-time high. És a tőzsdepiac még mindig a világ legmagasabb árára fog It's nőni. going to go up, hundreds of percent off the bottom. A bitcoin több száz százalékot fog nőni a padlójához képest. Like, that doesn't make any sense. Like how Akkor sok ember azt mondta volna, hogy jaj, hát ennek nem sok értelme van. can interest rates be higher, but also asset prices are still continuing to grow? Tehát hogy lehet ez ugyebár, hogy a kamatláb magasan van, és mégis minden vagyontárgynak nő az ára, pedig ez történt 2023-ban végig. What's happening there? Mi történik itt valójában? So this is the difficulty people have with different time horizons. Na, ez a nehézség, ez nagyon fontos dolog, igen, az időhorizontok, ugye már mindig mondok mindenek hülyeséget a CNBC-nél, és jó, venni kell, meg eladni kell, de lehet, hogy az egyikkel arra gondolnak, hogy ma kell venni, a másikkal meg arra, hogy 5 év múlva kell eladni, tehát össze-vissza, ugye már nem mondanak időhorizontokat általában, és akkor mindenre is igaz lehet, mert majd azt mondja, hogy jó, hát a héten nem volt igazam, majd a jövő hónapban lehet, hogy igazam lesz, ha akkor se volt, majd akkor egy év múlva igazam lesz, majd úgyis nekem van igazam, mert én vagyok a broker, azt magyarázom, valamit magyarázok, azt majd egyszer igazam lesz, csak add ide a pénzet. Na jó, igen, tehát az időhorizontokra figyelni kell, milyen időtávon, rövid távon, középtávon, hosszú távon. So interest rates are set by the Federal Reserve. The Federal Reserve Tehát a kamatlábat az USA központi bankja manipulálja, állítja, akármi, oké. operates in core inflation land, which is driven by Igen, és a USA központi bankja a maginfláció földjén mozog, vagy ott dolgozik, ugye már a maginfláció az inflációs szám, ami a szezonálisan változó élelmiszer és energia árak nélküli inflációs szám. the core inflation and unemployment, which is driven by stuff like owner equivalent rent. Tehát a maginflációt, meg a munkanélküliségi adatokat nézik, And stuff. All of this stuff is lagged. meg hogy igen, hogy mennyi lakáson kiadva, meg eladom, és mindegyik, ezek mind el vannak csúszva, ezek az So the adatok. Fed operate in that lags. Tehát az USA központi bankja egy olyan környezetben dolgozik, próbálja manipulálgatni a kamatlábat, aminek csúszó hatásai vannak, tehát valamit kimond, de nem is tudja, majd 3 hónap, fél év múlva meglátja, hogy mi lesz abból, amit csinált, fogalma sincs előre. Stuff like crypto and tech stocks És az olyan dolgok, mint a kripto és a technológiai részvények, trading on liquidity and future liquidity. azokat meg ugyebár a pénzmozgásra, hogy pénzt öntenek a rendszer, meg a jövőben pénzt fognak önteni a rendszerbe, ezeknek a hatására kezd el nőni az áruk. So financial conditions. They easily Szóval a pénzügyi kondíciók összességében nevezzük ezeket pénzügyi kondícióknak, ezeknek a hatására. a long time ago.
és ezek már elkezdtek csökkenni egy jó ideje, ugyebár hát már másfél éve én teszem hozzá, megy a csökkenő infláció meséje, meg minden. So people looking at the Fed saying, well, when the Fed raised or when the Fed cut, that's not... És az emberek, amikor azt nézegetik, hogy jaj, majd amikor emelni fog az USA központi bankja, vagy majd amikor csökkenteni fog. Not relevant. De ez teljesen irreleváns, ez teljesen lényegtelen, hogy mikor fog emelni vagy csökkenteni. Actually relevant. Ami valójában fontos, is what the kind of financial conditions are doing, which have been... az az, hogy a pénzügyi kondíciók, hogy áll össze az egész a háttérben, meg hogy mit látnak előre már a befektetők is fél évre előre, nem várják ki azt a fél évet, mire pontosan akkor bejelentik a kamatlábcsökkentést. És ezt látja mindenki, hogy masszívan csökkentenek, hát a legjobb példa a másfél éve csökkenő infláció meséje megy. És ugye már papírpénzeket is nyomatják, hát itt meg hozzáteszem, hogy eltörölték az USA-ba a hitelbuborék plafont, és akármennyi fedezet nélküli pénzt nyomtathatnak, negyed évente $1 trillió kinyomtatnak bele a rendszerbe, hogy manipulálják mindennek az árát. Or broader measures, or M2, they're all rising. És ha megnézzük, igen, hogy a USA központi bankjának mennyi pénz, vagy mennyi USA dollár van kinyomtatva, hát kinyomtatva idézőjelben rajzolva a számítógépben, mert hát már nem nagyon nyomtatnak pénzt. And the global basis is not... És ez világszerte nő, mindenhol próbálják nyomni a pénzt a rendszerbe, manipulálni vissza. I think most people miss, because they kind of look at the US only. És egy másik fontos dolog, ugyebár amit sokan szem elől tévesztenek, hogy az egész világ szinten nézik az egész pénzmozgásokat, mert hogy ne csak az USA-t nézzék, hanem az egész világon mi történik. But you know, if we look at this cycle, who's got the biggest economic problems right now is China. De hogyha megnézzük ezt a ciklust, akkor kinek vannak a legnagyobb gazdasági problémái, az most jelenleg Kína. So they probably have the biggest bazooka to fire to try and get their economy going. Tehát valószínűleg ők fogják a legnagyobb bazúkát, vagy mindegy rakétát kilőni, és próbálják a gazdaságokat újra állítani, vagy újraépíteni. Hát igen, ugyebár Kína ő nyomta is itt, azt mondja, hogy első körbe levitték egy pár hete, hónapja, a hitelekre elég, a piramisjáték buborékra már még 5% fedezet se kell, elég a 4,5, ugye annyival több fedezet nélküli pénzt rajzolhatnak mögé. Plusz azt is revesgetik, hogy valami $250 billió még nyomtat majd Kína, de az még nem jött, az nincs megerősítve, azon csak morfondíroznak, de hát ezek a 100-200 billiók, ezek semmik az USA-hoz képest, USA negyed évente nyomtat $1 trilliót. Jó? Then it's probably the Europeans, then the US. You know, it feels that way. Aztán majd jön aztán igen, második legrosszabb helyzetben most az Európai Unió van, utána meg az USA. We've seen liquidity. You know, I managed to catch the bottom in crypto and tech last year because of liquidity had bottomed. És igen, tavaly is azért lett, vagy hát 2022 végére azért értük el a piacnak az alját, az áraknak az alját, meg kifogyott itt a fedezettékli ingyen pénz, amivel pumpálják a kormányok, a rendszert mesterségesen manipulálják az árakat. And the moment it bottomed, ETH bottomed first, and then the whole space bottomed, including tech. Aztán igen, Ethereum is a padlóra esett, meg az egész tér, a technológiai részvények is a padlóra estek, mindenki 22 végére. In October. Ja, októberben, micsoda, ez most tavaly októberről beszél, az azért elég erős lenne, na mindegy. And it's just been following that liquidity cycle ever since. És azóta is követi ezt a pénzmozgást, hát mindegy, tehát látják előre, hogy fogják majd nyomtatni a rengeteg fedezet nélküli pénzt, azt akkor veszi mindenki, mert úgyis fel lesz manipulálva mindennek az ára. Csak a szokásos. És ennek ki kéne tartani egészen 2025-ig alapvetően, hogyha alapvető, hát mit is mond itt ez valami minden kód elméletet, hogyha azt szerint nézzük, akkor ennek simán ki kéne tartani 2025-ig is. És a kriptóknak is be kéne ezt árazni, tehát azoknak is kellene nőni még 2025-ben is az áruknak. És mi ez a minden kód, amiről beszélsz? The everything code is a thesis that I put together after 30 years of work. Ez a minden kód egy olyan elmélet, amit én raktam össze 30 évnyi munkám után. Where it came randomly. We kind of all know the world's broken, there's all the debt. És csak így random jött, tudtuk, hogy a világ mindenhol csődbe van, mert mindenhol hitelbuborék van, a lakossági számok nem jók, ez az amaz. Erről már csomószor beszéltünk.
I started looking at the ISM, the business cycle, so the Institute of Supply. És akkor elkezdtem nézni az ISM-es adatokat, az üzleti ciklusnak az adatait. Manager survey, and it was. Hát mindegy, itt milyen ISM-es adatok, az ellátási cégek, a menedzsereknek, a igazgatóknak, ez az a kimutatásait a gazdaságról, hogy mennek az adott cégek. Like fucking clockwork. És 4 years. És ez ránéztem, és ez olyan volt, mint óra mű pontossággal 4 évente mindig ugyanaz történt, ugyanaz a ciklus 4 évente játszódott. And that kind of stopped me in my tracks, like this. És itt megálltam elgondolkozni, hogy ez az előtt nem létezett. And then I realized that what had happened in 2008. Aztán rájöttem, hogy ami 2008-ban történt, ugye már nagy ingatlanpiaci hitelbuborék világválság, was a debt jubilee, where az egy hitelbuborék Kánaán volt. Every central bank said we'll cut rates to zero, so you don't need to pay the interest. Szóval ugye már 2008-ban behozták, hogy minden egyes központi bank kimondta, hogy jó, akkor 0% a kamat, senkinek nem kell kamatot fizetni, akkor mindenki vegye fel még több hitelbuborékot. Think of it in those terms. Gondolj bele erről az oldalról. There was too much debt. Mert túl sok hitelbuborék volt, hát és ugyebár túl sok hitelbuborék, arra a kormánynak az a megoldása, hogy a bankoknak, hogy akkor csináljunk még több hitelbuborékot, mert ha tönkre megy a világ azért, hogy hitelbuborék van, akkor csinálunk még több hitelbuborékot, akkor majd nem megy tönkre, ugyebár mennyire logikus, idézőjelbe. So every government around the world reset their debt. Szóval minden egyes The 3 to 5 year sector. Kormány újra hitelbuborékosította magát 3-5 évre. And that leads to this 4 year cycle, which is the same. És aztán ez vezetett el ehhez a 4 éves ciklushoz, as the presidential cycle. ami egybevág az elnökségi, a választási ciklusokkal is. And it's the same as the halving cycle. És egybevág a felezési ciklussal is a bitcoinnál. Because Bitcoin was born out of that, right? Mert hát ugye már pont ezért csinálták a bitcoint, hogy hitelbuborékkal ne tudják ellopni az emberek pénzét, meg tönkretenni, mint ahogy a svájci frankos hitelbuborékokkal itt 2008-ban. Everything is now perfectly cyclical. Szóval most már minden tökéletesen ciklikus ciklusokban, 4 éves ciklusokban történik minden azóta. And that won't change until we solve the debt problem. És ez nem fog változni egészen addig, amíg meg nem mondjuk a hitelbuborék problémát, de hát azt meg lehetetlen, azt én teszem hozzá, nem arra van az kitalálva. And once you understand that, you can then forward look where liquidity is going to go, because és amikor ezt megérted, akkor már előre látod, hogy kb. Mikor fognak jönni majd itt a fedezet nélkül így a pénzek a rendszerbe. If we're repeating the same cycle, mert ha ugyanazt a ciklust ismételjük meg, the old cycle, map it forwards for ISM, akkor a régi ciklust le lehet vetíteni a jövőbe, hogy a jövőbe is majd ezekbe az időpontokban majd így fog menni a ciklus. Gives you a forward look on assets. Az ESM-es mutatók a vagyontárgy osztályokkal kapcsolatban adnak egy előrejelzést nekünk. And if that's the case, then it's a real code. Now, what I found, és ez a helyzet, akkor ez egy valódi kód. Within this, nos, amit én ebbe találtam, az az, hogy the use of the balance sheet by all of the central banks was just for one thing. Hogy az összes központi bank a pénzügyi mérlegét csak egyetlen egy dologra használja, to pay the interest on the debt of the previous cycle. Hogy az előző ciklusnak a hitelét ki tudja fizetni. A hitel kamatát. Nem a hitelt nem tudják kifizetni, csak a hitel kamatot. Mert a hitelt az lehetetlen, az úgy van kitalálva. They are just debasing the currency in the purest, simplest form. Tehát a legegyszerűbb formában csak elértéktelenítik, hogy elrontják a pénzt, hogy akkor 5 éve, 10 éve felvettem 10 milliót, akkor most elrontom a felére, akkor az már akkor 1000 kenyérbe került kifizetni, amikor felvettem, most meg már ki tudom fizetni 500 kenyérből, mert annyira szar a pénz azóta. Erre játszanak el az elinflálás. Which is why we all make so much money out of crypto. Tehát ezért van olyan sok pénzünk a kriptóból, ezért termel olyan jól. The best because it's got technological adoption. Mert ez a legjobb dolgokat forrassza össze végül is, mert technológiai... And it's a scarce asset. Technológiai része is, meg ritka vagyontárgy is, ugyebár főleg, hogyha bitcoinra gondolunk, mert az tényleg ritka. It does phenomenally well. És ezért eszméletlenül jól teljesít, amikor elrontják a papírpénzeknek az értékét mellette. Akkor a papírpénzbe többet ér, mert hát a papírpénz az elromlott közben. Liquidity comes in, that's great.
Szóval amikor a fedett nélküli papírpénzek bejönnek, az teljesen jó lesz nekünk. Ha értéktelenítik továbbra is, meg hát mindig azt csinálják, mindig rontják a pénzeket, az szuper jó az is nekünk. And so we've now got, coming forwards, if we look forwards, we've now got all the COVID interest payments to make. És hogyha előrébb gondolunk, akkor most már itt vannak a covidos kamatok is, már covid alatt felvett hitelbuborékokra is kell fizetni a kamatokat. You cannot do them at 5.5%. We saw that before. The bond market freaked out. És ezt nem lehet 5%-osan, ahol most van a USA kamatlába ezen az 5%-on, lehetetlen ezt 5%-on kifizetni, még az USA se tudja, vagy pénzt rajzolni. There's no way. Azelőtt is a kötvénypiacok azok teljesen megőrültek, vagy nem tudták, hogy mi a helyzet van, mikor már itt tartunk. You can finance it without all the debt payments going exponential. Anélkül ezt nem lehet kifizetni, vagy kifizetni, hogy a hitelek, a hiteltörlesztők ne nőnének exponenciálisan az égbe. So the Fed has to bring rates down. Szóval az USA központi bankjának kötelező lentebb kisebbre rajzolni a kamatlábat, mert hát nem tudják kifizetni, így se semmit nem tudnak kifizetni, nemhogy még 5%-os kamatot. And it's going to end up on the central bank balance sheet, as it all. Aztán végül ez mind a központi bankoknak a pénzügyi mérlegén fog kikötni, ahogy mindig is történt, mert nem lehet ezt másképp csinálni. If you think about how the world works is... Mert hogyha belegondoltak, hogy hogyan is működik a világ. GDP growth, trend GDP growth in the US is 1.75%. Tehát mondjuk a GDP növekedésnek a trendje az USA-ban 1,75%. Hát én itt hozzáteszem, hogy ez a romló papírpénzben mérve, tehát a valóságban mindig is mínuszban van a GDP. De ha valaki több kenyeret tud venni a fizetéséből, mint 5-10 vagy 30 évvel ezelőtt, az szólja nyugodtan, bár nem valószínű. Ezért van negatív GDP mindig. The government's 100% of GDP in debt, it's actually more, but... És a kormányok 100%-ban el vannak adósodva a GDP-hez, miért van az adósságok a 100%, hát általában még több is, ugyebár USA-ban már 128% volt az államadósság 2 évvel ezelőtt is. But easy maths. De csak egyszerű matekkal számol, számoljunk csak úgy, hogy csak 100%-ban vannak eladósodva a világ összes kormánya, amit nem tud kifizetni. If interest rates are 5%, that's 5% of GDP that needs to pay the interest. És hogyha így számoljuk, akkor hogyha 5% a kamatláb, akkor a GDP-jüknek, ha 100% GDP-jükbe el vannak adósodva, akkor arra 5% kamatot kell fizetni, akkor a GDP-jüknek az 5%-át csak arra fizetik, hogy a visszafizethetetlen hitelbuboréknak a kamatjait fizetgessék egyik banktól a másiknak. But growth is only growing at 1.75, so you'd have... De a növekedés a GDP még csak 1,75%, és ez csak a hivatalos GDP, mert hát a valódi még az inflációt levonnánk, akkor mínusz 2% lenne, nem plusz 2. Negative growth. És ez már így negatív növekedés is, pedig akkor igen, és a GDP-ből most még ki se vonta, hogy romló papírpénzben van, mert kivonjuk, hogy romló papírpénzben van, de nem lehet ezt kiszámolni, lehetetlen úgy van megcsinálva. Mert ha hivatalos inflációval számolunk, akkor a valódi GDP az mínusz 2%, de ha bolti inflációval számolunk, akkor meg a valódi GDP az mínusz 20, meg mínusz 30%. És ha még rátesszük, hogy még 5%-át ennek még le kell venni belőle, mert az meg még a hitelbuborék kifizetésére, a piramisjáték kifizetésére megy el. Oh, but the private sector is another 100 and something % of GDP in debt. De a privát szektor is a GDP-nek még egy 100%-ával a hitelbuborék adósságban van. So they're competing for the same GDP to pay the interest. Szóval ők ugyanezért a GDP-ért versenyeznek, hogy abból ki tudják fizetni a hitelbuborékuknak a törlesztőjét. So something has to give, and what gives is the government side ends up on the balance sheet. So this... És valakinek döntést kell hozni, valamilyen lépést kell ilyenkor tenni, és akkor a vég az, hogy a kormánynak a pénzügyi mérleg átnyomtatok egy csomó fedett nélküli pénzt. És ez az elmélet, amit a minden kód nevezetű elméletembe itt összeszedtem, ami mindent megmagyarázhatóvá tett, hogy miért nőnek a vagyontárgyaknak az árai, vagyonelemeknek az árai, miért válik ez az egész kiszámíthatóvá, miért vannak ezek a ciklusok, és valójában mi is történik, ami a pénzrontás, ugyebár fedett nélküli pénzrontás, itt a háttérben megnyomtatás. És a pénzrontás, ez ugyebár átszámoltunk, úgyhogy évi 15%, erről csináltam múltkor videót, abba azért ki, hogy egy 10%-ot akarnak rontani évente, annyi lesz a bolti infláció, hát a hivatalosnak csak 2-3-at fognak hazudni. On average.
De átlagban egy évi 15% pénzrontással simán számolhatunk. So they could have either raised taxes by 15%. Tehát vagy növelik az adókat 50% vagy 15%-kal, To get the payments, which is politically hogy ki tudják fizetni a dolgokat, itt a hitelbuborékot, amit lehetetlen, unacceptable in an age like now. ami politikailag elfogadhatatlan mostani jelenlegi korba, hát ugyebár adókat senki nem akar adókat, azért csinálják a mesterséges inflációt, mert azért rejtett adó, akkor nem kell azt mondani, hogy adózzál többet, megemelem az SZIA-ra 17-ről 20%-ra, hanem csinálok helyette 3% mesterséges inflációt, ugyanott vagyok. És akkor nem tudod, hogy megadóztattalak, mert az inflációról nem tudod, hogy rejtett adó. So instead, they just clip the coins and debase the currency. Szóval ezt nem tudják megcsinálni, ugye egyszerűen csak ugye már még több fedezet nélküli pénzt nyomtatnak a levegőből. Don't really notice. They just notice that the rich get richer because they can afford scarce assets. És az emberek, a népnek meg fel se tűnik, csak azt tűnik fel nekik, hogy a gazdagok még gazdagabbak lesznek, mert ők ugyebár rendes vagyontárgyakba tartják a pénzüket, vagy a vagyonukat nem értéktelenedő papírpénzbe. And the poor get left behind. És a szegények meg lemaradnak. Creating this huge political divide as well. Ami ilyen óriási politikai megosztottságot is terem, meg hát szociális megosztottságot az egész világban. How do you think measuring inflation is done best by the average person? Szerinted az átlag embernek hogy kéne a legjobban mérnie az inflációt? Is it asset prices? Is it CPI? Is it something like a truflation? Mondjuk, hogy nő a valódi vagyontárgyaknak az ára, vagy a kormányzati hivatalos inflációs számot nézzük, vagy a true inflation nézzék, ami az árnyékadatokban vannak, a valódi infláció, vagy a tényleg bolti inflációs számok, nem a kormány, hanem a rendeshez közelítő a valósághoz. Is it something else? Like when you try to get at what is the actual inflation rate? Vagy honnan, milyen oldalról kéne, te hogy közelíted meg? Szerinted mi a valódi inflációs szám? So I think there's two inflations. Szóval szerintem kétféle infláció van. And each person has a different inflation. Your inflation rate is different than mine. És minden egyes embernek más az inflációs száma, te inflációs számod is más, mint az enyém. But I think there's two inflations. De szerintem két infláció van. One is the inflation versus your income, which is what we saw. Az egyik az infláció a fizetéseddel szemben. Na erről akkor igen, 2000. rész, azt mondja, hogy itt van tökéletesen, ugyebár... Hol még egyel? Igen, tehát vásárlóérték egy évnyi békeidőben, ugyebár itt van a bolti infláció, a hivatalos infláció 2, a bolti 5, fizetés emelés meg 1, és akkor 4% vásárlóértékvesztés békeidőben, amikor meg komolyabb van, itt 10 évnyit letoltak a torkunkon 3 év alatt, itt akkor most mínusz 40% vásárlóértékvesztés volt. Last year. Ez az, amit tavalyi évben láttunk. So the cost of goods rises faster than your income. Hogy a termékeknek az ára a boltba, az sokkal gyorsabban nő, sokkal nagyobbat nőtt mindennek az ára, mint az ember fizetése. Hát ugyebár ezt mutattam az előbb. So you have less discretionary spending power. Right? Szóval a vásárlóértéket csökken, hát ez van egy igen, vásárlóérték, az kevesebb a vásárlóérték. Vásárlóértékét veszíti az ember, nem tud annyi kenyeret venni a fizetéséből ugyebár, mint akár hány évvel ezelőtt. Itt is valódi GDP, meg itt van 2017-ben mennyibe kerültek ennyi, hány kenyeret lehetett venni, utána mennyit a papírpénzből, ugyebár ennyire romlik a papírpénz. Jó, tovább! That's what caused the economic slowdown. Ez gazdasági lelassulást is hoz. The shit show that happened in 2021-2022. Ez volt az a szar műsor, amit itt 2021-ben, 2022-ben játszottak. Asset inflation is different. A vagyontárgyaknak az inflációja az más. Future self is poorer. A jövőbeli éned lesz szegényebb. What an asset is a way of tying up your capital in something with an expected return. Tehát még egyszer. Köszépen Zoller Balázs a támogatást, peace, így van. Is a way of tying up your capital in something with an expected return. Tehát ez, amikor lekötöd a pénzed itt a vagyontárgyakba, valami olyan tőkébe, amitől azt várod, hogy majd többet fog nőni, ugyebár, mint maga az infláció. A jövőben majd többet fog érni. És arra számít az, hogy jövőben majd vagyonosabb leszel ettől. The issue is there, so
with this regular inflation. A probléma ezzel az, hogy van ez az általános infláció, ez a hagyományos. I think it falls back again. Doesn't mean that. Tehát nem hinném, ez ragadós lenne fennmaradni ilyen 3%-on, szerintem majd le fogják rajzolni 2-re, vagy akkörül. Prices don't come down. The prices come down, but the rate. Tehát ez nem fogja azt jelenteni ugyebár, hogy csökken az infláció, hogy bármi is olcsóbb lesz. Inflation comes down. Hanem kevésbé, lassabban lesz drágább minden, ez csak annyit jelent. Inflation is more pernicious, and it's a thing that people don't understand. De van egy része az inflációnak, amit az emberek nem igazán értenek. Hogyha elmész a szüleidhez és azt mondod nekik, hogy... How many times your income would it cost to buy a house when they were in their mid-30s? Hogy amikor amikor ti 30-as évéteknek a közepén jártatok, akkor hány havi vagy hány évi fizetéseteket kellett, hány évi fizetésetekből tudtatok volna egy családi házat venni? They would say 3 times. Azt mondták, hogy 3-szor vagy 4-szeri mondjuk. You ask a 35-year-old now. Egy mostani 35 évest megkérdezel, ő mit mond? How many times your income would buy a house? It's like 10, 12, 14, 15 times. Már azt mondja, hogy 10, 12, 14-szer annyi a fizetésemhez képest, annyi pénzt kell félretenni, hogy egy családi házat tudjak magamnak venni. Right, so their future selves are poorer because they can't buy that house. Tehát a jövőbeli énjük ugye már szegényebb, mert nem tudják megvenni még azt a házat sem maguknak. I think that is more destructive over the long run. Na szerintem ez ezt tesz tönkre mindent a legjobban hosszú távon. They're both destructive. De hát mind a kettő tönkre tesz mindent. De ez a legrosszabb az egészbe. Yeah, I completely agree. Igen, teljes mértékben egyetértek. You also have this new motto, phrase, don't... Tehát van ez az új mottód is ugyebár. Fuck this up. Hogy ne bazd el. What is that, and what is that really, I think, kind of reinforcing the people as we go into és mi is ez? 2024 and 2025? És már csak meg akarom erősíteni az embereknek a hitét, mondd csak el, hogy mi ez itt, ahogy megyünk bele itt a 2024-es évbe. Look, you've been around this for a long time. Hát nézd már 1000 éve itt vagyunk, te is, meg én is itt kriptotérben. We've all made the mistakes, and everybody makes mistakes. Mindenki követett már, mindannyian követtünk már hibákat, és mindenki követel hibákat. It's very hard dealing with an asset, let's say crypto. Nagyon nehéz egy olyan vagyontárgyal kezelni, mondjuk tegyük fel a kriptókat. Very volatile. Ami nagyon volatilis, nagyon mozog az ára. When it runs, it really runs. De amikor ez megindul, elkezd futni, akkor rohadtul elkezd futni. Become overwhelmed by emotion. És az érzelmek elöntik az embert ilyenkor. FOMO, you see your friends. A FOMO ugyebár, a fear of missing out, mindenki fél attól, hogy kimarad, mindenki rögtön gyorsan venni akar, mert nő az ár, pedig hát ugyebár venni akkor kell, amikor jó pirosban van minden, meg akcióban, meg békességgel alatt. Komoly dolgot, mert úgyis hosszú távon fel kell menni, nem akkor, amikor már rohadt drága. 100x Dogecoin, and you're like, és amikor látják az emberek, hogy jaj, hát az ismerőseik a 100x-zel, 100-szor több pénzük van a kutyás kriptón, meg a minden hülyeségen. You want to look for 100x's as opposed to just own. Akkor mindenki alapjáraton 100x-eket akar, hogy 100-szor annyi pénzt. Some Bitcoin, and if you want to own some ETH, and if you know a few of the big projects. Pedig ugyebár emellett lehetne Bitcoint, meg Ethereumot, meg pár nagyobb projektet is venni, amit csak veszi az ember, és akkor tartja szépen hosszú távra. People don't do it. They want to start trading it. De az emberek nem akarják tartani, ugyebár kereskedni akarnak vele mindenképp, hogy egy holnapra akarok csilliárdos lenni. Because they think they can make more money. Mert azt hiszik, hogy több pénzt csinálhatnak kereskedéssel, azzal lehet a legnagyobb mínuszt csinálni. 90%, aki kereskedik, 90%-ának kevesebb pénze lesz a kereskedésből, olyan ügyesen tudják csinálni az emberek. Hát meg egy színház az egész, ugyebár ellopják mindenkinek a pénzét. Also, they custody things wrong. People start thinking. Plusz a megőrzéssel kapcsolatban se jól gondolkodnak az emberek. 5% yield by sticking into some project of which they know nothing. Tehát ugye már itt is beteszik stékelni, hogy 5%, még 5%-kal több pénzt akarok, és akkor lekötöm a kriptómat, odadom valami cégnek, lesztékelem náluk. About the security of. Aminek lehet egy ismeretlen cég, azt se tudják, hogy mennyire biztonságos vagy se. The don't fuck this up is don't let somebody take your token. És a ne bazd el mondásom, annak az a lényege, hogy ne hagyd, hogy valaki elvegye a tokenjeidet, vagy a kriptódat. Don't trade. Ne kereskedj. And hold quality assets. És minőségi kriptókat tartsál hosszú távra. If you can do that,
Ha ezt meg tudod csinálni, with 90% of your portfolio, a portfóliódnak a 90%-ával, you will do well. akkor jól fogsz kijönni az egészből. Keep 10% to be a total filthy DJ. Legyél jó, legyen 10%, 10%-kal teljesen degenerált őrültre játszad magad, szerencsejátékozzad minden, amit akarsz. What the hell do you want? Because that will go to zero. Mert ha úgyis nullára el fogod bukni a picsába az egészet. All got the wallet of shame. Right? Mindannyiunknak van egy ilyen szégyenkezős pénztárcája, mert elbuktuk a kereskedésen a pénzünket. Single one of us has a wallet of shame of shrapnel left from the previous cycle that didn't do anything. Hát igen, mindenkinek van egy olyan pénztárcája, amiben olyan szilánkok, meg repeszek, meg sörétek maradtak az előző ciklusokból, amik sehova nem mentek, meg semmit nem csináltak kb. So don't fuck it up is trying to protect people from themselves. Tehát ez a ne bazd el mondásom, ez arra vonatkozik, hogy próbáljam megvédeni az embereket saját maguktól. And so we've actually even issued an NFT which is free. És kiadtunk még egy ingyenes NFT-t is, ugyebár. So it's in your wallet and it's a video of me. Tehát ingyen ezt letölthetitek itt tőlünk, és akkor ott van egy videó rólam, ami azt mondja, hogy ne bazd el. Szóval amikor az ember belép a pénztárcájába, akkor én nézek vissza rá, rosszallóan, és mondom, hogy ne bazd el. Do that. You also get the subscription to the free subscription to the Real Vision platform, but it's free. Igen, a Real Vision csatornára kell feliratkozni ingyen, és akkor úgy ezt az NFT-t lehet kérni belőle. realvision.com/pomp. Do not fuck this up. Don't fuck this up NFT. It's free, but it's the most valuable NFT you'll have because it will stop you doing... És igen, ez ingyenes NFT, nyugodtan töltsétek le, kérjétek el meg minden, de ez a legfontosabb NFT, legértékesebb NFT azért... The stupid shit that you know you'll do when you lose your mark. Azért, mert megállít abba, ez visszatart titeket abba, hogy azt a hülye fasságot csináljátok, amit tudjátok, hogy csinálni fogtok, amikor elvesztitek az eszeteket. I love it. Imádom. Help people is really, in the essence. Én csak próbálok segíteni az embereknek alapvetően. Trying to help people because I think we've maybe got 2 more cycles left. Mert szerintem még vagy 2 ciklusunk lehet hátra, legjobb esetben. Mármint amiben nagyon nagy növekedések lesznek, utána se áll meg a bitcoin, csak utána már nem fog olyan óriásikat nőni, mert már annyira komoly lesz. És ez még mindig hatalmas változások, meg rengeteg pénzt most még ki lehet szedni egyelőre belőle. És beszéltünk erről, igen, hogy a legtöbb fiatal, ugye már pont most beszéltünk, nem tud megengedni a házat sem magának, meg semmit. És most már kéne, hogy gyerekeik legyenek, vagy már gyerekeik vannak is, meg már gyerekeiknek az iskoláztatásáról kellene gondolkodniuk, az egyetemről, de nem tudnak egy házat se venni maguknak. Hogyha meg is tudják tenni, akkor több száz mérföldeket el kell költözni otthonról, meg ez az amaz. They can afford less of the S&P than their parents could. Hogyha azt veszük, hogy S&P részvényből is, hogy az adott fizetésüknek hány százalékát, vagy S&P részvény mennyit tudnak venni a fizetésükből, és a töredékét tudják annak, meg mondjuk a szüleik tudtak 30 évvel ezelőtt. All of that stuff. So mindez az egész. Here is the chance. Szóval itt van a lehetőség. Increase your probability of your future self living up to that image you've got, which is... Itt a lehetőség megvan adva arra, hogy amit a jövőben elképzel magáról az ember, hogy szeretne élni, azt el tudja most érni, itt adott a lehetőség. People want a comfortable retirement. They want their kids az emberek kényelmesen akarnak nyugdíjba menni. Iskolába akarják küldeni a gyerekeket, akarnak egy házat, amivel lakhatnak. They want to be able to pay their medical bills. Well, ki akarják fizetni az orvosi számláikat. If you just don't fuck this up, you can do that. És hogyha nem baszod el, akkor tényleg meg is tudod csinálni ezeket. El tudod érni. És ez se garancia, semmi nem garancia, de nagyon nagy esély van erre. So the message that you're sharing is shared in a very specific way. Szóval az üzenet, amit át akarsz adni, azt egy nagyon különös, specifikus módon mondod. Other people can enter the space and share their message, their advertising, their marketing in a very Oké, hogy most már mások is jöhetnek itt a kriptotérbe, gondolom, itt a sportoknál ETF-nek, gondolom, mások is lehet reklámozni, meg minden itt az egészet, a bitcoin. Most notably BlackRock's new commercial. Például a BlackRocknak az új Spotlight ETF-es rekláma az arról szól, hogy alapvetően no tie, but the blazer, the jacket,
hogy van egy ilyen pali, 30-40 éves pali benne, és akkor nincs rajta nyakkendő, de van blazer, meg szép kabát, meg ez az It's like amaz. almost like a elevator music playing in the background. Olyannak tűnik az egész, mintha valami kis dünnyögős kis, hogy hívják, liftes zene menne a háttérbe. And it literally, if you don't even listen to what he says, És szó szerint, ha nem is figyelsz oda, hogy miket mond, you just know. akkor is tudod ránézésre, Okay, BlackRock's here. We got you. hogy oké, a BlackRock megérkezett, itt vagyunk, fedezünk titeket, most már be lehet fektetni bitcoinba. Ez a lényege az egész BlackRock reklámnak, hogy eladják, hogy már most már nyugalom van, fedezünk titeket, nyugodtan vegyetek bitcoint. It is now okay to buy this ETF, which is in direct opposition from pretty much every other issuer's ads, which have been... És ez teljesen a szöges ellentét az összes többi Spotify ETF reklámnak, amit a többi Spotify ETF kiadó cég csinált. all that innovation and disruption and, you know, Ami mindegyik a fejlődésről, a átütő technológiáról, ethos, etc. a bitcoin etoszáról beszél, stb. Do we need both? Szükségünk van mind a kétféle reklámpropagandára? Or will the BlackRock style approach actually suck in a ton of capital that maybe the others couldn't actually reach? Vagy a BlackRockos egy csomó pénz be fog gyűlni, a BlackRockoshoz fogják vinni a csomó pénzt, a többiek meg nem fognak tudni annyit elérni, nem fognak olyan sok bitcoint venni a többitől. So I think it's a matter of demographics. Hát itt a demográfiába kell belegondolni inkább. Which demographic are you trying to reach? Milyen demográfiát, milyen embereket, milyen stílusú embereket, milyen korú embereket akarsz megszólítani a reklámaiddal végül is. So if you're Van Eck, you're trying to reach young people. Tehát ha például te vanek vagy, akkor fiatal embereket, fiataloknak csinálod a reklámod. Right, Fidelity, Abigail Johnson's made it very clear in Fidelity. A Fidelity-nél például Abigail Johnson elég egyértelművé tette. She wants to attract young people and give them the products that they need for their financial success. Hogy ők is a fiatalokat célozzák meg, és olyan pénzügyi terméket ajánlanak a fiatalok számára, amivel elérhetik a pénzügyi céljaikat. So that's why those guys tend to skew younger. És ezért próbálnak fiatalosabb reklámokat csinálni ezek a cégek. BlackRock is going for that classic RAA mutual fund from Ohio. A BlackRock meg egy ilyen nagy, régi, ősi, hagyományos befektetési alap hozzáállással közelít a reklámok terén is. Kind of products, and that's exactly the right messaging that they need. So Tehát nekik meg pont erre az üzenetre van szükségük, de az ő vevőik ebből a körből valók. look, as you know, this product, Bitcoin itself is so disruptive and so broad-based. És mint tudjuk, alapjáraton a bitcoin az annyira átütő technológia és olyan széles körűen elterjeszthető, That it needs multi-messaging. hogy többféle üzenettel is lehet közölni, tehát többféle reklámot is lehet róla csinálni, mert annyira széles körű a bitcoin, ez is igaz rá, meg az is igaz rá. It can't just be it's digital gold. It can't just be. Nem lehet azt mondani rá, hogy ez csak digitális arany, You know, this is a new system. vagy csak ez, vagy csak az, vagy egy új rendszer, meg egy csomó ezer dolgot lehet csinálni, meg építeni rá. Actually, I know there's a big philosophical hand-wringing about an ETF, but is this really what we signed up for? És igen, filozófiailag mindenki várta, hogy jó, mekkora katalizátor lesz majd itt a Spotify ETF, és... I just think of it as the trade deal. De én inkább úgy gondolok erre az egészre, mint egy kereskedős üzlet, Bringing capital into the space to finance new projects. hogy becsábítunk még több pénzt a kriptotérbe, hogy finanszírozzuk, pénzeljünk ebből még több projektet, hogy még nagyobbra nőjön az egész ökoszisztéma. And that allows us to move the whole thing forwards. És ez lehetővé teszi nekünk, hogy szépen előre vigyük az egészet. And when you hear Larry Fink talking about the tokenization of all assets. És amikor már Larry Fink, a BlackRock vezérigazgató, és arról beszél, hogy már a minden vagyontárgyat, vagyonlemet, mindent is tokenizálni fognak, meg terveznek, You know it's moving forwards. akkor egyértelműen tudod, hogy na jó, ez akkor tényleg megy előre. Jó. And the more capital comes into the space, the more people can build. És minél több pénz folyik be itt a kriptotérbe, annál többet tudnak építeni, még többet tudnak fejleszteni rajta a fejlesztők. So yes, it's suboptimal. Igen, nem teljesen optimális még az egész, But we need that capital from fiat world and get it into crypto land so we can. de a papírpénz földjéről, kriptoföldjére át kell, hogy jöjjenek ezek a pénzek, meg vagyonok, This new system we all want. hogy megépíthessük azt az új rendszert, amit mindannyian szeretnénk. So I want to push further into the industry. If you're a Bitcoin maximalist, you can shut off the episode now. És akkor most
Jó, menjünk tovább bele még jobban a részletekbe, hogyha bitcoin maximalista vagy, akkor most már kikapcsolhatod a műsort. Mert most olyan dolgokról fogunk beszélgetni, amit nem szerettek, a bitcoin maximalisták, jönnek itt az altcoinok. In terms of kind of pushing a little bit further out on the risk curve, I think Ahogyha egy kicsit igen a rizikósabb dolgokba jobban belemegyünk. that there is a debate between Ethereum, Solana, and a plethora of new challengers that are coming. És szerintem van egy nagy vita az Ethereum, a Solana, meg egy csomó új kihívó projekt közt, akik jelenleg is How jönnek. do you think about technology, and is there going to be kind of winner take all on the technology És hogy gondolkozol a technológiai oldalról? front, and then how do you think of Tehát vagy azok lesznek itt a nyertesek, akik a technológiai oldalon villantanak egy nagyot, about capital allocation from an investor seat, and és befektetői szempontból te mit befektetnél, mit néznél, mit vennél számba? both or more? Do you Például, hogy mind a kettőből tartasz mondjuk Ethereumot és Solanát is, one? Do you try to predict? vagy csak egyet tartasz az altokból, vagy próbálsz How are you előrejelzéseket thinking adni. about those? Hogy gondolkozol erről az egészről? It's bloody hard, right? So Hát alapvetően ez rohadt nehéz. fine when you get through the second cycle. That's why, I was. Akkor már jó, már rendben vagy, ugyebár amikor a második cikluson már átesel. I'm very overweight Solana because I can see it survived the worst nuclear winter. És nagyon túlsúlyosan azt mondta, nem tudom, ebben a videójában mondjál, vagy egy másikban mondta, hogy annak is nagyon örül, hogy az Ethereumának a nagy részét azt inkább átváltott a Solanába még itt mielőtt megindult a piaca itt tavaly év végén. Úgyhogy mondja is, hogy nagyon nagy túlsúlyban van most a Solana a portfóliójába, mert látta, hogy a legrosszabb nukleáris telet is túlírja a Solana, ugyebár 2021 novemberében, decemberében, mikor már minden a padlón volt, és akkor még az FTX csődbe ment, és az FTX-nél még a Solanának egy csomó része ott volt, az FTX-nál még az Alamedánál még ott manipulálták. Ezt mindenki attól félt, hogy mi a felére esett a Solana, amikor a többiek csak 20-30%-at csökkentek, a Solana még ott is még 50-et, de hát aki ott vett azért a legjobban benne, 8-9 dollárokon lehetett Solanát venni, most meg 100-on van. And the developers were very active. The community was very És a active. fejlesztők is nagyon aktívak voltak, még akkor is a közösség is nagyon aktív a And then they Solanánál. made some big tech breakthroughs with Aztán nagy technológiai áttöréseket is csináltak. mint a million NFTs for $100. Tehát például 100 dollárért tudtak 1 millió NFT-t mintelni, létrehozni a And blokkláncon. then Fire Dancer, which kind of changes the entire game again Aztán most hozzák a Solanánál a Fire Dancer-t, ami megváltoztatja majd az egész in játékot. terms of speed and cost. Sebesség és olcsóság szempontjából, vagy ár szempontjából. So Még gyorsabb, még olcsóbb lesz. So that, that's why I backed that horse and still having. Szerintem, hát igen, mert emiatt tettem én sokat erre a lóra, a Solanára, úgymond. Bitcoin and still having Ethereum. De még mindig van ugyebár Bitcoinom is, meg Ethereumom is. And then there's a bunch of new stuff, És and van egy csomó új cucc is. Sui and Say and Polygon and there's so many things. Van nekem is már Suim, meg Sejem, meg Polygonom, meg minden ilyesmim. And the answer is I don't know. És a válaszom az, hogy nem tudom, én se tudom. It's difficult. Ez nehéz. That's one of the reasons I set up the asset management business. I've got exponential age asset management. És ezért is állítottam fel ezt a vagyonkezelői üzletemet. Igen, a exponenciális kornak a vagyonkezelői üzletét. Was because this bit is difficult. It's easy to own Mert ez rohadt nehéz egy dolog. the top 3 or 4 Ez nagyon könnyű, hogy a top 3-4-et megveszed, and not fuck it up. és nem baszod el, It's very difficult to choose the winners unless de nagyon nehéz kiválasztani a you're in it all nyerteseket, day understanding everything. ha csak nem ülsz egész nap előtte is, nem értesz meg mindent itt a kriptotérbe. And so the idea I had was to start an asset management business. És az ötletem nekem az volt itt a vagyonkezelői üzlettel Just kapcsolatban, invested crypto hedge funds. hogy én alapvetően kripto befektetési alapokba fektetek. So it's a fund of funds, so they Szóval én fektetek be a befektetési alapba. actually are doing the work. Szóval alapján ők csinálják a munkát, odadom a pénzem nekik, ők meg kutatgatnak, hogy mivel érdemes, meg stb. Ők beteszik oda az én pénzemet, ahova kell. To find that. Because otherwise it's actually really difficult to do. Mert másképpen ezt rohadt nehéz csinálni. Again, we've all got proof in our wallets that we thought we were onto the next big thing and it És egy csomóan tudjuk bizonyítani, hogy bár a pénztárcánk, ahogy volt, amikor azt hittük, hogy jaj, na majd ez lesz a következő csoda, wasn't. és közben meg semmi nem lett belőle. But in terms of is it a winner takes all? I just think De hogy van-e olyan, hogy abban gondolkozunk, hogy egy, aki mindent visz, can't tell.
Hát ezt se tudom megmondani, szerintem, nem tudom. I doubt it. Szerintem nem, én kétlem. I think different chains will be used for different things. Hát ezzel én is így gondolkodok, igen. Szerintem is úgy, hogy különböző blokkláncokat különféle dolgokra, meg problémák megoldására fognak majd használni, nem csak egy lesz, ami mindent visz. But it will probably end up being a total of 5, take 80% of the market. De mondjuk tegyük fel, összességében lesz mondjuk 5 nagy kriptoprojekt, ami a 80%-át az egész piaci értéknek el fogja vinni. So what's also interesting to me is if you go and you take a look at maybe tokens or chains that everyone has laughed at and things. De az is érdekes számomra, hogyha megnézzünk olyan tokeneket vagy blokkláncokat például, amiken mindenki csak nevetett, Is somewhat stupid. És hülyeségnek gondolt. You can see that over the last year, let's call it, De azt láthatjuk, hogy mégis az elmúlt egy év során például, is up 82%. All time it's up 5. hogy a Tron mondjuk 82%-ot nőtt, ugye Justin Sunnak a tronja, amihez bottal nem nyúlnék. 1,400%. És igen, mióta elindult, nem tudom, x évvel ezelőtt, azóta meg 5400% plusz If you were van. to go talk to people in the crypto community, most of them for a very long time would És hogyha emberekkel beszélsz a kripto közösségben, akkor a legtöbbjük már 1000 éve be like, what? Nobody uses that, etc. azt mondanák, hogy micsoda, hagyjuk már, senki nem használja a Tront, ez az amaz. The reason why it's interesting is because it's actually És ez mégis azért érdekes, the most popular blockchain for stablecoins. mert a Tron mondjuk a legnépszerűbb blokklánc a stabil kriptók számára. That's right. Így van. And so there is a very Hát igen, mert arra én is tudok példát, hogy az USDT-t, ha küld az ember az USDT hálózaton, a Tethernek a hálózatán, azt mikor 3 éve küldtem, azóta se küldtem egyszer se, 10 000 forint volt, mire átküldtem akár mennyi pénzt egyik pénztárcáról a másikra. De aztán meg honnan is a Kriptofolio Hungary-től, mikor VSB King Jani küldött egyszer nekem, nem tudom, valami 2000 forintot, azt meg a Tronos hálózaton küldte, aztán én is teszteltem, hogy a Tronos hálózaton ott meg nem tudom, 10 forintért vagy 100 forintért átment az akármennyi pénz, nem 10 000-ért, mint magának a Tethernek a hálózatán, tehát Tethert is lehet a Tronos hálózaton küldeni USDT-t, és akkor már olcsóbb. Tehát kb. Erre használhatják jelenleg a Tront nagy részt. divergence between the data and what is actually being adopted from a use case standpoint. És nagy különbség van egy blokkláncok közt, hogy mik azok, amik csak az adatról szólnak, vagy mik azok, amiket másra is lehet használni. And then what I would call the investment case. Illetve vannak még itt azok, amiket meg befektetés kategóriába tennék. This one seems to be dispelling the narrative of nobody uses that, because obviously it's Tehát ez például azt árasztja magáról itt a Tron, mint hogy senki nem használná. for stablecoins. De igen, nem lehet ezt mondani, mert ugye már egyértelmű, hogy a legnépszerűbb stabil kriptó küldés szempontjából a Tron hálózata. But it hasn't necessarily outperformed from a financial perspective just owning Bitcoin or anything. De pénzügyi szempontból, ha megnézzük, nem feltétlenül ment ez jobban, meg hozott több pénzt, mint a Other assets. Bitcoin vagy a többi kriptó. And so to your point, there's a complexity of not only understanding where is usage happening, where developers, etc. És a nézőpontunk szempontjából nem csak az a lényeg, hogy mennyien használják, mennyi a fejlesztő, But that doesn't always stb. necessarily translate to the best returns either. De ezekből a számokból nem lehet csak ezekből meghatározni, hogy mi fogja majd a legtöbb pénzt hozni. So you have to really balance some of these things and Szóval nagyon ki kell egyensúlyozni ugyebár ezeket a dolgokat kicsit ide, kicsit oda, think through that complexity. és ennek az összetettségét is figyelembe kell venni ennek az egésznek. XRP is another one. És az XRP egy ugyanilyen példa. As use. Van felhasználási There's esete, plenty of use. csomó dologra But használják, it's not the best performing asset. de nem megy a legjobbat, nem nő olyan nagyokat. It's a blockchain that gets used. Ez csak egy blokklánc, amit végül is használnak. There's a bunch of others with big market caps Van egy csomó másik nagy piaci that aren't used értékekkel, at all. amiket meg egyáltalán nem használnak. Just for fun. I mean, you can Csak use that. mókára, meg viccre vannak. Doge. Például a Dogecoint is felhozhatjuk itt példának. I mean, Elon may use those for payment systems or whatever. Jó, hát Elon használhatja majd fizetési rendszerekre esetleg talán a Dogecoint, vagy akármi. Valamilyen ilyen vagy olyan formában, hogy most is ugye ilyen kulcstartót, Teslás kulcstartót, meg ilyen semmi dolgokat lehet venni Dogecoinért, de komolyabbat nem. Doge's got huge market cap. De mégis a Dogecoinnak olyan irgalmatlan piaci értéke van, hogy már most is épp a top 10-ben benne van, a Chainlink nem tud be, most kéne, hogy kiüsse majd a Dogecoint a top 10-ből. Just driven by retail investors. Csak a kiskereskedők,
kereskedői befektetők miatt, ugye már semmi értelme az egésznek, azt mégis annyi pénzt toltak bele, hogy förtelem. This is the space we're in. De hát mégis a kriptotér erről szól, ilyen hülyeségek is vannak itt. How do you think about investing in the memes? Mit gondolsz a mímelős kriptókban, semmit nem csináló kriptókban, amit csak mímelik, utánozzák, mintha csinálnának valamit, de a alapjárattól semmit nem csinálnak. Joe McCann, and one of the big things he basically talks about. Beszéltem például Joe McCannel is, az egyik nagy dolog, amit ő mond ezzel kapcsolatban az az, hogy például Soros György szerű gondolkodás volt a kapcsolatban, hogy amikor hogy például, hogy buborék lesz az egészből, rohannak be, tolják bele a pénzeket a hülyeségbe. In crypto, in some weird way, it feels aztán igen, és hozzák be itt a mímekbe a pénzeket, jó? People not only are willing to share the meme, they're willing to kind of signal they're part of a group, but és hát ezt nem is tudom, mit ért ez alatt, hogy az emberek itt nem is nagyon akarják megosztani a mímeket, inkább csak azt akarják jelezni, hogy ők egy csoportnak a tagját képezik azzal, hogy mímelős kriptókat vesznek. Also, because they've seen 100x, 1000x so many times. De azért alapjáraton, mert hogy annyiszor látták már, hogy 100x, meg 1000x, meg mindenféle ilyen hülyeség. Then once they're in the meme, they almost become like the cult member. They really hogy amikor már megveszik ezeket a mímelős, semmit nem csináló kriptókat, akkor utána már mint egy kultusz, mint a szektások már úgy vannak vele. Hogy annyira tartják, hogy jaj, na most már tényleg akkor ebből már biztos 100-szor annyi pénzem lesz majd. És azt hisznek benne, hogy majd fel fog menni a semmit nem csináló semmi. Flexive, kind of drive on the price. So, és igen, ennek is hatása van az árra. How much of, maybe the work that you all do in terms of investing is like, I'll call it quote-unquote fundamentals? És a befektetéssel kapcsolatban mennyi, ami fundamentumok alapján, fix alapokra letéve gondolkozol erről, a befektetők számáról, a blokkláncnak a használati számairól, hogy mennyire aktív, stb. Ezeket a tényezőket mennyire veszed figyelembe. Azzal szembe például, hogy mondjuk jobban megérteni a mímelős kriptóknak a terét, és hogy a narratívák, vagy ilyen mindenféle reklámok, meg az alapján merre fognak majd a pénzek folyni a kriptotérbe. Listen, I think the whole space, the meme is really important. I mean, the best meme... Szerintem a mímelős kriptók is nagyon fontosak. Értem ez alatt azt, hogy Bitcoin ever had was not digital gold, it's number go up. Hát igen, itt a bitcoinhoz viszonyítja, hogy a bitcoinnál a legjobb meme vagy reklám végül is az volt, nem az a legjobb reklám a bitcoinnak se, hogy a bitcoin a digitális arany, hanem hogy nő a szám, tehát többet ér a bitcoin, azért több embert érdekel azért a bitcoin, mert azt hallja róla, hogy nő az ára, mint hogy azt hallja, hogy digitális arany. Hát mert mondjuk, aki meg azt tudja, hogy működik a papírpénz, annak tök mindegy, azt tudja, hogy az arany hogy működik. Right, I mean that's such a powerful meme, right? Tehát ez egy olyan erőteljes meme, ugyebár, hogy itt azzal reklámozzák, hogy nő az ára a bitcoinnak, és ezt megértik az emberek. És a mímek nagyon fontos dolgok, mert ezek új dolgok, amíg az embereknek az agyába eddig, hát új utakat nyitnak, vagy új gondolatokat nyitnak az ember fejébe. But then it's kind of a child of the internet too, so dog with hat is like... De hát ez kb. Az internetnek a gyereke, ez is van itt a sapkás kutya. The big meme coin of the moment. Most az a nagy trendi, ez a sapkás kutya. And that's fine, it's kind of pure speculation and culture. És ez teljesen rendben van, egy tiszta spekuláció az egész, meg a kultúráról szól úgymond. The value of culture. A kultúrának az értékeiről. The problem is it can die so quick. De a probléma vele az, hogy olyan gyorsan megdögölhet az egész, ugye már ezek a projektek. The culture of one thing. A kultúrája egy dolognak az pikpak kihalhat. Más meg tovább él, meg tovább fennmarad, mint például a Dogecoin. So it is really hard to do. Szóval nagyon nehéz ezt is kitalálni, hogy ez hogy működik. My God, you can make a lot of money. És igen, irgalmatlan pénzeket lehet csinálni itt a mímelős hülyeségekkel. 10% DJ portfolio. És nekem is a portfóliómnak a 10%-os degenerált szerencsejátékos részébe. I've got a couple of those. Nekem is van pár ilyen hülyeségem. That are
just memes that I think could work, but... Amikről arra tippelek, hogy talán ezek majd lehet, hogy működhetnek, vagy valamit majd csinálnak egyszer. Takes a lot of work. So a few of my friends de ez is sok munkát emészt fel. Good at doing this. Egy jó pár barátom nagyon jó ebbe. Really focus on the meme. Kifejezetten a mímekre koncentrálnak, a mímelős kriptókra. I try and look at the meme that might run for a year and a half. Én inkább próbálok olyan mímeket találni, hogy talán egy évig, vagy egy másfél évig esetleg mehet, mielőtt még bedöglik. As opposed to the meme, because some of these will do 50x in a month and then disappear. Mert van egy csomó olyan, ami egy hónap alatt 50-szeresére fog nőni, utána meg eltűnik a picsába, csődbe megy az egész. So it's hard, and I don't like people to do it unless they really know what they're doing, or if és igen, nem, tehát olyan ember ne csinálja, aki nem tudja, hogy mit csinál. Do it with the 10%. Vagy hogyha bele is vág, akkor csak 10%-ával szerencsejátékozzon a vagyonának. Because that's one way of fucking it up. Mert ez kifejezetten ez is, például ez az egyik módja, hogy lehet szó szerint elbaszni. Hogy ilyen mímelős hülyeségbe fekteti a minden pénzét az ember. You just think you're on to the next 100x, you put all your cash in. Tehát arra vársz, ugye már, hogy jó, hogy majd 100-szorosára fog nőni ez a hülyeség, az összes pénzed ráteszhető, mert ez 100-szorosára fog nőni. You get rug pulled or whatever. Azt utána eltűnik a cég, meg kiderül, hogy hülyeség volt az egész, megpattannak az összes pénzed, de utána meg ülsz ott, hogy az összes pénzem erre tettem, az hülyeség volt az egész úgy, ahogy van. You know, you've lost all your money. És akkor elveszted az összes pénzed a végén, tehát ezzel nagyon vigyázni kell. Another maybe investment strategy or idea. Egy másik befektetési stratégia vagy ötlet mondjuk, amiről sokat gondolkoztam. Market obviously has now turned and realized, well, if these crypto hogy a nyilvános piacok most már rájöttek, hogy assets are going to run. Hogyha ezek a kriptók, ezek futni fognak, fog nőni majd az áruk rendesen, akkor itt az egész kriptoszektorban lévő cégek is nagyon jól fognak teljesíteni valószínűleg. És látjuk, hogy a hagyományos tőzsdén nyilvánosan kereskedett kriptobányász cégek is többet nőttek azoknak a részvényei, mint a bitcoin, a Coinbase részvény is többet nőtt, mint maga a bitcoin. Az elmúlt 12-13 hónap alatt. Nem tudom, hogy ez folyamatosan, a későbbiekben is ez fog-e történni folyamatosan, vagy ez folytatódik-e majd végül is. De hogy egy kicsit jobban bemélyére ásunk az egésznek. Úgy tűnik, hogy a nyilvános piacok még mindig nem teljesen értik a kriptóknak a natív, az eredeti bevételi forrásait, hogy onnan jön belőle pénz. És adok neked 3 példát. One being Coinbase. You understand the exchange revenue? Az egyik például a Coinbase. A Coinbase-nél lehet érteni, ott lehet látni, hogy mennyi a tőzsdének magának a bevétele. Azt is lehet tudni, hogy ők megőrzik is a kriptót, ugyebár a spot cégek, tudom is, hogy 80%-ának ők érzik meg a kriptóját, azért is kapnak pénzt, azért is kérnek egy részesedést valami attot. Then they have the new blockchain Base, and there's a bunch of revenue that's coming from there. És ott van mondjuk a Base nevezetű blokkláncuk, amit a Coinbase csinált, onnan is jön nekik bevétel az ottani tranzakciós díjakból, ezt nem tudom függetlenül mozgatni. Jó. And if you don't quite understand that crypto native component, you may actually miss an és hogyha ezt a természetes kriptó bevételi forrásokat nem számolja az ember, nem veszi figyelembe, expect what Coinbase could do because of that. Akkor lehet, hogy lemarad arról, nem gondolja teljesen át az ember, hogy mi mindent is tud csinálni majd a Coinbase, meg elérni, hogy mennyi helyről folyik valóságban be a pénz oda. Miners, if they're mining and the price of Bitcoin goes up 2x. A bányászok például, hogyha bányásznak és a bitcoin ára a duplájára nő, és semmi nem változik, akkor ugyebár a bevételük a bányászoknak is a dupláját fogja érni, mert a bevételüket bitcoinba számolják, nem romló papírpénzbe. Szóval ez is egy ilyen kriptonatív természetes kripto összetevő, ami bevételt generál itt az egész ökoszisztémában. A lot of these asset management firms, they're not just making money on let's call it, 50 basis points or 100 és ez a sok vagyonkezelő cég is, nekik nem csak abból van bevételük, hogy hogy ez a fél százalékot, vagy 1%-ot, vagy 4%-ot elkérnek mondjuk évente az production ETF-ekre,
that are involved in staking or Tehát nekik is vannak olyan vagyontárgyaik is, amiket stakelhetnek is akár, other types of activity. There's vagy a más, vagy small revenue that they're able to derive, which again, if you és plusz bevételekre tehetnek szert is ők is, hogyha van a kriptóik. just use the legacy kind of traditional framework, you would miss in terms of underwriting this. És hogyha csak a hagyományos pénzügyi rendszerben lévő dolgokkal gondolkozna az ember, akkor kimarad egy csomó ilyesmit, nem vesz figyelembe ezeket a paramétereket, amik itt egyediek a kriptotérbe. And so how do you think about public market investing in crypto-related equities? És mit gondolsz arról, hogy a nyilvános piacok hogy fognak befektetni kriptós részvényekbe, kriptóval kapcsolatos cégeknek a részvényeibe? Given kind of what we've seen so far. Adva azt, hogy amit eddig láttunk. So, firstly, now the ETF is out, Első körben most, hogy kijött a Spot maybe ETF, some of these things don't outperform, but some of them naturally do. lehet, hogy ezek a dolgok nem fognak túl teljesíteni, Miners do, like, because it's the same with gold miners. de természetesen vannak, akik meg jót fognak, nagyobbat fognak nőni, mint a bányászok, ugyanez van az Once the gold aranybányászokkal price is. goes up and you cover the cost of electricity before you know they start compounding money. Tehát amint nő az aranynak az ára, akkor ugye már ki tudják fizetni az áramot, ami ott a bányába kell, meg ilyenek, akkor utána a bevételük több lesz, mert hát nőtt az aranynak az ára, meg az értéke. The ETF will mean some of those flows get taken away so people don't use proxies. So Tehát az ETF, az ETF az azt jelenti, hogy ezeket a bevételeknek egy ezeknek a pénzek, amik jönnek be a kriptotérbe, egy része az fordítva ETF-ekbe fog menni. stuff like MicroStrategies might trade at a slight discount. Tehát lehet, hogy majd a MicroStrategy részvényt, ami eddig ugyebár nem volt Spot Bitcoin ETF részvény, a Bitcoint is kellett venni, eddig végül is egy látens Spot Bitcoin ETF szerepet töltött be a MicroStrategy cég, mert náluk már 2 éve is lehetett Bitcoint venni, bár nem volt még hivatalos a Spot Bitcoin ETF, de egy ilyen közvetetten Bitcoinhoz hozzá lehetett férni a MicroStrategy-n keresztül a hagyományos tőzsdén, a MicroStrategy részvényt vett az ember. És lehet, hogy annyi pénz most már nem fog a MicroStrategy-hez részvénybe folyni, mert most már közvetlenebből tudnak a Spot Bitcoin ETF-eken keresztül is Bitcoinhoz hozzáférni a befektetők. But I think you're right. The market doesn't yet because the investment banks didn't do the research on this stuff. De igen, szerintem a piac még nem indult be rendesen, mert a befektetési bankok még nem kutattak eleget, még nem tanulmányozták ezt az egész témát, meg a kriptoteret eléggé. So it all flows down from the authentication by the investment banks. Tehát ez onnan indul az egész, hogy a befektetési bankoknak első körben tanulmányozni kell, jóvá kell hagyni, na akkor tényleg utána megmondják a kisembereiknek a piramisba, hogy akkor terjesszék mindenhol, mindenkinek adják a Spot Bitcoin ETF-et. That flows down to the asset management firms who then decide to allocate. And that's been thin on the ground because they've not really touched crypto. És még ez semmi, ez szinte fasorba sincs, mert még nem is nagyon értek hozzá a kriptóhoz itt a nagy befektetési bankok. So I do think as more companies come public, I know Circle's probably the next one. És szerintem, hogy egyre több kriptós cég fog nyilvánosan a hagyományos tőzsdére is feljönni részvényekkel, szerintem a Circle lesz a következő. There'll be a bunch of these coming public. Egy csomó ilyen fog majd nyilvánosan feljönni a tőzsdére. And I think that means that the investment banks will treat it as a full sector. És akkor utána már szerintem a befektetési bankok is úgy fogják kezelni az egészet, mint tényleg most már egy teljes szektor, ha már több cég lesz itt a tőzsdén is belül kriptós And then cégekből. they will start advising clients. Na és utána már elkezdik majd ajánlani, tanácsolni a befektetési tanácsadóikkal, az embereknek, az ügyfeleiknek, hogy So na akkor most már the tényleg more vegyenek understand these kriptót. things better, maybe they all get repriced in this cycle to the pricing strategy. Az is lehet, hogy újra áraznak majd mindent itt a kriptotérbe, itt ebbe a ciklusba, majd meglátjuk. What about NFTs? I know you've been pretty bullish on those over time. És mi a helyzet az NFT-kkel? Te is elég bikásan álltál az NFT-khez egy jó ideje. What do you think about that market and kind of where that's going? És szerinted mi a helyzet ezzel az NFT piaccal és milyen irányba halad éppen? So NFTs are just assets that lag. If you think of art, Tehát az NFT-k is olyan vagyonelemek, amik csúszásban vannak. Ha belegondolunk mondjuk a műalkotásokba, NFTs, right? The expensive stuff. Drága dolgokban, a Mona Lisába, ez az. Or the punk behind me. Vagy a punk ott van fent, a CryptoPunk ott a sarokba, a sajátja. That stuff is a function of discretionary income. Ezeknek a funkciója egy diszkréciós bevétel, ilyen mellék pénz kb. Much like Rolex watches have been going down. Kb. Úgy, mint ahogy a Rolex óráknak az ára az is csökkent.
as has fine wine, ahogy a minőségi boroknak is csökkent az ára, second-hand cars, ahogy a használt autóknak az ára is, as has NFTs, ahogy az NFT-knek is, a kriptopunkoknak. And I chart all this stuff and look at them, and they just lag Amikor felviszem chartra vagy árdiagramra az egészet, és akkor megnézem, the economy. Akkor ezek le vannak maradva a gazdaság mozgásaihoz képest. Because right now, markets aren't at all-time highs. Mert jelenleg a piacok nincsenek még all-time high-on, hát pont most már egy-két hete már all-time high-on vannak a piacok, de mindegy, kriptotérben még nem, de hagyományos tőzsdén már igen. People they don't want to start social signaling yet by buying the fancy Rolex or the pump. Aha, tehát az emberek még azért tudják, hogy innen még jóval fentebb fogna menni majd az egész világpiac, és még nem akarják első körbe itt páváskodni, még mutogatni, hogy ők jaj, egy csoda Rolexet vettek, meg kriptopunkot, meg ilyen hülyeségeket, hogy annyira fölöslegesen sok pénzük van. Whatever. So it just lags. So I think we've been Szóval egyelőre csúszásban van a minden máshoz képest. for a while in those assets. Szóval szerintem ezek még a padlót fogják verdesni itt az NFT-k meg ilyesmik egy ideig. I think NFTs this cycle, I think we will see, and you and I've talked about this before, uses De szerintem az NFT-k ebben a ciklusban már beszéltünk erről egymás közt. like ticketing. Tehát igen, na ez a lényeg, gondolom reméltem, hogy erre akar kitérni, igen, hogy a jegyekre akar kitérni, hogy koncertjegyek, meg minden egyéb, bármilyen jegyű, bár befellegzett a jegyhamisításnak, olyan videóm is van, ott is lehet látni, hogy már nem lehet az, hogy bemennek a hamisított jeggyel, utána 1000 ember meg kint áll, nem tud bemenni, teli a stadion, akinek valódi jegye van, mert a hamis jegyekkel már bementek 1000-en. Ilyen hülyeségek nem létezhetnek, átlátható, meg manipulálhatatlan kriptotérbe blokkláncon. You know, just scale uses of smart contracts. Tehát itt csak az okos szerződéseket ki kell terjeszteni, ugyebár 10 000 számra lehessen NFT-ket mindenkinek csinálni, az lesz akkor az adott koncertre a jegy. I think we will see that because the technology now enables it. És szerintem ezt most már látni fogjuk egyre jobban elterjedni, mert a technológia most már lehetővé teszi. So it doesn't have to be super expensive. És nem kell szuper drágának se lennie. Also seen the rise of inscriptions and ordinals and that kind of stuff. És látjuk, ahogy nőnek most az inscriptionok, meg az ordinálok, meg minden hasonló. Which is really interesting. And right now Ez is nagyon érdekes. the experimentation phase. De hát ezek még mind csak ilyen kísérletezgetési fázisban But vannak. people will figure out, okay, what really needs to be inscribed on the Bitcoin blockchain. Tehát, de idővel majd az emberek rá fognak jönni, hogy tényleg mi az, amit tényleg fel kéne írni, rögzíteni kéne a Bitcoin blokkláncra, ugyebár, hogy nem egy képet, amit rajzolt valaki, hanem mondjuk egy ingatlanadásvételi szerződést hozom én itt a példát. Versus what doesn't need to be, that kind of stuff. Azzal szemben ugyebár mi az, amit meg nem kéne a Bitcoinra fölöslegesen felírkálni ilyen rajzokat, meg ilyen bigyókat. I think it's really interesting. Szerintem ez nagyon érdekes egy terület ez is. When you look at these NFTs, what do you expect the use case to be? Like art, obviously. És amikor megnézed az NFT-ket, szerintem mikre lehet majd ezeket használni? It was the kind of first use case that really took off. Is it just payoff? Első körben egyértelműen ő jár a művészet, hogy ilyen képeket rajzolgatnak meg, ez az, ami elszállt, az, amivel nyitott ez az egész szektor, az NFT-s. Art on a blockchain, or Tehát do a you művészet a blokkláncon alapvetően, think that it's more of kind of memberships and things like that, or maybe vagy hosszú távon mivé válnak ezek majd tagsági gokat lehet ezzel majd elérni az NFT-kkel, meg ilyesmi, something else? vagy valami más. So with the new Solana compressed NFTs, I know others have similar stuff. És most az új Solanás összenyomott NFT-kkel, vagy hát becsomagolt NFT-kkel kapcsolatban mondom, hát ugye mert mondja, hogy egy millió NFT-t létrehoztak $100, tehát ott simán 1 millió embernek a koncertjét létrehozzák $100, és semmibe nem kerül, azt utána legalább átlátható hamisíthatatlan is. De a másik, többi blokkláncoknak is vannak hasonló terveik, meg hasonló irányba jönnek ők is. Cheaper than printing a physical ticket. Tehát alapjáraton egyértelmű, hogy ugyebár olcsóbb egy digitális jegy, mint hogyha fizikailag papírra ki kéne nyomtatni. So now, Plusz hát ugyebár azt meg hamisítani is lehet, azt nem is mondja, az meg a lényeg, hogy hamisítani lehet, hát Boszkó is itt, hogyha úristen. Régi ismerős, vagy 10-20 éve mentünk a gyárfesztiválra itt Miskolcon, azt akkor buli előtt, nem tudom, este 6-tól vagy 9-ig az volt, vagy 11-ig, hogy ott árulta a hamisított jegyeket, vette egy jegyet, bement, oké, hazament fénynyomásolóval, kinyomtatta a jegyet, utána visszament, ott mutatta minden felső tűnt a őröknek, hogy le volt másolva, fénymásolóval jegyek, kézbe engedték ott a fesztiválra, hazament, kinyomtatott nem tudom hány A4-es lappal jegyeket, kivágdosta, aztán azt árulgatta órákon át. Féláron meg ilyenek, úgyhogy már ez se egy kis tényező itt az egészben, nem csak az, hogy nem kell fizikailag kinyomtatni, de hogy nem lehet hamisítani se. you'll go to a baseball game
your ticket's an NFT. Tehát elmész mondjuk egy baseball meccsre, a jegyed egy NFT lesz. Can't go to the event, you can sell it instantly. És hogyha mondjuk nem tudsz elmenni, mert valami közben jön a baseball meccsre, akkor azonnal rögtön el tudod adni bárhol. Okay, you're releasing trapped capital. Tehát egy ilyen befagyott vagyont is elérhetővé lehet tenni, mert ha megvetted a fizikai jegyet, azzal már nem tudsz csinálni semmit az utolsó pillanatban, az már annyi, ez kifizetett, senki nem ül azon a széken, azt ennyi. De ezt is vissza lehet forgatni a rendszerben, utána még azt is el lehet adni. Pikpak így egy másodperc alatt mindent a blokkláncon, hogy utána valaki leülhessen, ne álljon már üresen az a szék, ha már ott van az a meccs vagy akármi. Hotel rooms. Hotelszobák. Thing, you know, we all booked Egy másik fontos dolog. hotel rooms and suddenly we have to cancel the trip. The hotel Egy csomóan vagyunk úgy, hogy bár lefoglalunk hotelszobákat, aztán valamiért le kell mondani végül az utat. won't give you your money back. És a hotel nem adja vissza a pénzedet. They lose out because nobody's having a glass of wine and a steak in their restaurant. A hotel ugyebár ezzel azon bukik, mert senki nem fog a irgalmatlan, de drága borát meg a steakét megvenni a hotelnek az éttermébe. You've lost out because you've lost your entire money. If it's an Te meg azért buksz rajta, mert az egész pénzed elbuktad, amúgy se tudsz elmenni a hotelbe. NFT, you could have a marketplace. And De ha már ez egy NFT, ez a hotelszobának a jegye, akkor lehet egy piac, exchange the hotel rooms. és azon a piacon, digitális piacon ott eladhatod rögtön a hotelszobát, azt valaki más megveszi tőle, helyetted majd megy ő másnap vagy aznapot belelakni. So I think it's going to release a lot of trapped capital out of ticketing stuff. Tehát szerintem a jegykereskedelmi rendszerből egy csomó befagyott, meg beragadt pénzt, meg vagyont fog majd ez visszahozni, itt a rendszerben visszaforgatni, fel lehet majd azokat is használni. Outside of just the cultural stuff we can use it for. You know, És ez mind csak a kulturális dolgokon túl, itt olyan rajzolunk egy képet, jó a kulturális bigyú, de ez tényleg a valódi felhasználási esetek. I don't see any reason why album covers from music artists, because they're free of all the IP issues of music. És igen, hát belegondoltunk abba is, hogy például akik a zene, jaj de rég hallgattam már, albumokat csinálják, azoknak az album borítói is személyi tulajdonjogai már le vannak védetve, hogy jó, ők rajzolták az albumborítót, meg minden zenei jogok, ami az is egy rémálom, hogy ez hogy működnek ezek a szerzői jogok. Why can't those be NFTs? So De például maga a zene jó, az a lehet probléma, de például a rajz, ami az albumnak a rajza, abból miért nem lehet mondjuk NFT-t csinálni? Can both monetize it or reward people for it. És mondjuk Taylor Swift koncertekre is lehetne, hogy ő is ezt használná, vagy ajándékba adná a rajongóinak. Look, I think there's a lot of use cases. Ez egy csomó, rengeteg felhasználási esete van ennek, ahol lehetne használni. NFTs really? If they're just smart contracts, well... És az NFT-k alapján, ha alapvetően ugyebár okos szerződések... That means all OTC options should be NFTs. Ha így veszünk, akkor összes OTC, ugyebár tőzsdén kívüli ügylet, vagy legális fekete kereskedelem, ami jóvá van hagyva, azokat is mind NFT csinálhatnák NFT-be. Insurance contracts should be NFT. Befektető, vagy biztosítási szerződéseket köthetnének NFT alapon. That's basically what Larry Fink is talking about and kind of tokenizing all these different assets. És alapján erről beszél Larry Fink is, hogy tokenizálni fogjuk az összes vagyontárgyat, mindent, ami létezik a világon. People have been around a while will remember 2017. Az emberek, akik már régóta itt vannak, majd emlékeznek 2017-re. Már 2017-ben ütöttem a dobot, a tamtamot, hogy nézzétek, ez minden tokenizálni fognak, ami itt van előttünk, összes pénzügyi dolog. And I think after meeting with tons and tons of institutions, I was like, oh, it's gonna happen. És miután több tonna intézménnyel találkoztam, én is úgy voltam vele, hogy hát ez meg fog történni 15 éven belül. Like there was no path in the short term. Tehát esélytelen volt, ez rövid távon ezt el tudják érni. What do you think? Like, do all of these assets get tokenized, and we should expect, you know? Te mit gondolsz erről? Minden egyes, ezeket a vagyontárgyakat ezt mind tokenizálni fogják? Stocks, bonds, currencies, commodities. És arra számíthatunk, hogy a tőzsdei részvények, kötvények, valuták, árucikkek, in between, there will eventually be. Közt minden is az égvilágon minden tokenizálva lesz? When I first got into Bitcoin in 2013. Most amikor én bejöttem itt a Bitcoin terébe, Bitcoin ökoszisztémába itt 2013-ba, this was my thesis. akkor én is ezt mondtam 2013-ba. And here we are,
10 years later. És most itt vagyunk 10 évvel később. And it was the last thing to happen when I thought. És ez volt az utolsó dolog, ahova elértünk, ez történt meg utoljára. Mikor én azt hittem, hogy ez a legnyilvánvalóbb, az első dolog, ami meg fog történni, hogy mindent is tokenizálnak már 2013-ban. I thought the financial system's going to be first. Úgy gondoltam, hogy a pénzügyi rendszer lesz az legelső, amit tokenizálnak. But regulation, inertia and fear has been the real thing. De hát ugyebár törvényi szabályozások, korlátozások, tiltások, rémhírek, félelem, itt minden, azzal ugyebár ezt kitolták az egészet. So they've waited for something bigger to be built, and now people are understanding it. Kivárták, amíg valami nagyobbat építenek fel itt az egész bitcoin rendszerére, és akkor az emberek most már kezdik megérteni. And I think things like I don't think people understand this Solana fire dancer, and again, not just picking on Solana. És az emberek szerintem ne értik például a Solana-nál ezt a fire dancer-t, amitől majd sokkal olcsóbb, meg gyorsabb lesz a Solana, és nem csak nem csak a Solana-ról akarok beszélni, nem csak kifejezetten azt mondom. Because I'm not of it, but it's just Mert like, nem csak azért mondom, mert hogy nekem egy csomó Solanám van. they're thinking that Solana's theoretical TPS is 65,000. De alapjáraton nyilván azt gondolják az emberek, hogy az elméleti tranzakciós sebessége a Solanának az másodpercenként 65,000 tranzakció. Fire dancer takes it to 1 million. És a Fire Dancerrel meg már 1 millió tranzakció is átmehet másodpercenként. Itt plusz info részemről, mikor számolgattam, hogy 2 éven 5 millió, 8 millió tranzakciónak kéne másodpercenként átmenni, a New York-i tőzsdén mondjuk annyi megy át, hogy a teljes világpiaci tőzsdét, vagy a New York-it, vagy a tőzsdéket egyesével világon van több helyen is, hogy azokat fel lehessen vinni blokkláncra, ahhoz ilyen 5-10 millió tranzakció kéne másodpercenként olyan sebesség. És akkor emellett ugye a Bitcoinnak van mondjuk 7, a Ethereumnak 20, a Cardano-nak 200, újabb blokkláncoknak Solana, Avalanche-nak mondjuk 5000, 10.000, Solanának ilyen, hát annak is ilyen 5000, 1000-10.000 közt van a legtöbbnek Solanának, talán lehet most 10.000 fölött is, nem tudjuk, még annyira nem hajtották meg a rendszert, hogy olyan sokat lehessen látni belőle, de a végső soron ezt a milliós számot, meg a több milliós számot kell elérni, és akkor utána már mindent is az egész világot fel lehet vinni blokkláncra. And it was built by jump trading. And the idea is you can... És ezt a jump trading építi ezt a Fire Dance-et a Solanára, és az ötlet az egész mögött az, hogy blokkláncokat is lehet használni nagy frekvenciájú kereskedésekre, ugyebár így, egy másodperc alatt 8 millió tranzakció átmehessen rajta. Tehát így akkor a világ összes tőzsdéjén lehet majd használni a blokkláncokat, ha ezt el tudjuk érni, vagy amikor, inkább úgy mondanám. And if you think about the mess of FTX, és hogyha belegondolunk az FTX mocskába, hogy bár hogy ment csődbe, akkor szükségünk van tőzsdék, a blokkláncon lévő tőzsdékre, amik blokklánc alapon működnek, olyan tőzsdékre. We need recorded ownership of assets. Tehát rögzítenünk kell, hogy ki melyik vagyontárgy, melyik vagyonelem ki a rendszerben. When Lehman Brothers went under, everybody's got a amikor a Lehman Brothers csődbe ment, ugye már 2008-as ingatlanpiaci hitelbuborék világválság. On the collateral, and there's 35 claims on the same piece of collateral. Tehát ugye már volt egy, és akkor hát mindegy, tehát 35, egy fedezet volt, az 35-en voltak egy fedezetre, ugye már annyira, mert hát egy házra engedtek 5 hitelt felvenni, még ilyenek, ha hogy tudna 5 hitelt fidezni egy ház, hát sehogy, de hát ugye már hitelbuborék piramisjáték, bankárok nyomják, azt akkor ennyi. Jó. Right, this sorts it all out, automatic settlement of everything. We've seen that in DeFi. És itt automatán végbe megy minden egyes tranzakció, rögtön vagy nagyon rövid időn belül, ugye már nem napokon keresztül kell számolgatni, meg könyvelgetni, mint a hagyományos pénzügyi rendszerbe. Right. Már látjuk is a decentralizált pénzügyi rendszerekben, hogy ez történik. A DeFi az egy nagyon fontos kísérletezési terület azzal kapcsolatban, hogy megmutathassuk, hogy mi automatikusan mindent lehet könyvelni nagyon rövid időn belül is, nem kell napokat várni rá. És a szerződések is igen átmehetnek innen oda, meg ezzel azokat is lehet véglegesíteni. Szóval ez jön, erre várunk, ez van itt fejlesztés alatt, ez jön majd a jövőben. Once you speak to Franklin Templeton, Fidelity, the people at JP Morgan. És én úgy gondolom, hogy amikor beszélünk az emberekkel a Franklin Templetonnál, a Fidelity-nél, a JP Morgannél, BlackRocknál, és most már ők is ebbe az irányba dolgoznak, ezen az irányon dolgoznak, hogy ebbe az irányba haladhasson a blokklánc technológia.
You know, but there's been some setbacks as well. Australia tried to... De voltak például itt hátralépések is, vagy visszalépések. On blockchain rails and gave up. Hogy például Ausztrália már megpróbálták, hogy az ausztrál tőzsdét felviszik blokkláncra, de aztán feladták végül. Yeah, there's a bunch of people who tried and given up. Csomóan próbálták már, de feladták végül. You sit inside of what I'll call the billionaire circle of all these great macro folks who grew up together. És én úgy hívlak, vagy nekem a szememben olyan vagy, mint aki itt a billiómosoknak a csapatában nőtt fel, ezzel a rengeteg makrogazdasági elemzővel együtt nőttél fel. What are they talking about? Ők miről beszélnek? You know, PTJ and Druck come out in 2020 and said jó, PTJ meg Druck, nem tudom, Stucker Miller, vagy kiről beszél, Stan Drucker Miller az más lett valami. Druck mindegy, 2020-ban ők azt mondták, hogy már 2020-ban is mondták, hogy nekik mondjuk van bitcoinjuk. Jó, Alan Howard, meg az ilyen emberek is többször is mondták. Beszéltek arról, hogy az ő cégeikkel már jönnek ebbe az irányba. És egy csomóan mások is. De most mit csinálnak? Most izgatottak, vagy csak ülnek a kezükön, úgy várnak, meg semmit nem csinálnak? Mit látsz? I'm starting to get phone calls. Már kezdenek hívogatni, egyre több a hívás. Okay. Which is interesting, right? Ami érdekes, ugye már egyre érdekesebb. Amint megjönnek az első hívások, utána kezd érdekessé válni a dolog. There's a bunch of them that deep in the space, like Alan. Mert vannak egy csomóan, akik nagyon mélyen itt vannak a kriptotérben, mint például Ellen. He's deep in the space. Bunch of them have people who are already operating, you know, this bucket for them. So, jó, és akkor vannak olyan embereik, akik működtetik itt ezt a vödröt nekik, vagy mindegy itt a pénzeket, itt pakolásszák, meg figyelgetik, meg tötörötre. You know, they're always around, you know, tehát ők mindig itt vannak, ők mindig figyelgetik a kriptoteret. A Paul Jonesok, meg Stan Druckenmillerek. Tehát néha időről időre, néha bejönnek a kriptotérbe, néha kimennek. They're agnostic. Ők még vacilálnak. They're traders. Értik végül is ők ugye egésznek a lényeget, de hát ők csak kereskedők. You've got the Lewis Bacons of this world who have teams that do it. Vannak a Louis Baconök, akik people doing stuff. Csapatosan csinálják a dolgokat. But then there's the other kind of billionaire crowd, which is the other hedge fund managers or... De van a billiómosoknak egy másik tömege is, ami például a befektetési alapkezelők. Just the general billionaire crowd. Vagy az általános billiómos tömeg. And a lot of them came into it for the first time last cycle. És a legtöbben életükben először az előző ciklusba jöttek be a kriptotérbe. Had their metal tested. Tehát ők már kiállták itt a próbákat. Like, God, this is not easy. Ahol rájöttek, hogy jaj, hát ez nem könnyű, mert hát felmentünk 70-re, utána csak nem mentünk 100-ig, visszajöttünk 15-re, azt most megint megyünk fel. But I know they'll be back. De tudom egyértelműen látszik, hogy most már visszatértünk. So that's, vagy hogy ők visszatérnek, hogy jönnek már jobban látni, már hívnak meg minden, úgyhogy térnek vissza a kriptotérbe. Ezért kapok egy jó pár hívást ezektől a tömegtől is, ezektől a billiómosoktól is. Kérdezgetnek itt, hogy jaj, most akkor vissza kéne szállnom, kéne vennem kriptót, hogy gondolkozzak az egészről. Hogy csináljam, ezért hívogatnak. You know, what does this all mean? So, az egész mit jelent, ilyenekről kérdezgetnek. They'll all be back in. Tehát ők mind vissza fognak jönni. This time around they'll stay because now they understand it. You gotta go through a cycle. És ezúttal most már maradni is fognak. Tehát meg kell érteni, bár túl kell esni egy cikluson, hogy felmegy az ára, leesik az ára, utána túléli az embert, jó, bevásárol, amikor akciós. Understand how this asset works. So és utána megértik, hogy működik ez egész vagyontárgyosztály. És szerintem most már ez alkalommal most már ők itt is fognak maradni. Mert rá fognak jönni, hogy működik ez az egész. And I think Alan Howard, maybe, or Brevin Howard in Alan, but és talán Alan Howard, vagy Brevin Howard, mindegy. They look at this as like the fifth sleeve of macro. Ők úgy látják, hogy mondjuk a makro gazdaságnak a 5. ujja. If you go and you talk to a Druck or a PTJ, they also és mondjuk a Druck, meg PTJ changing their framework of being a macro investor. Ők nem változtattak nagyon, ők makrogazdasági befektetők. Just getting plugged in to that framework.
És most beleilleszkedik-e abba a keretrendszerbe, is amit that ők kind of what you're seeing across gondolkoznak? the board? As people are saying, look, I'm a macro investor. És ezt látod te magad körül, hogy az emberek azt mondják, hogy nézzétek, én egy makrogazdasági befektető It's vagyok, just now part of that, playing field. és most már ez is a részét képezi a makrogazdaságnak végül is most már kriptók is? Yeah, and I've done a lot of work from Global Macro Investor, which a lot of these Hát egy csomót dolgoztam ezen globális makrogazdasági befektetési szempontból is. guys are all subscribers to. Egy csomó ezekből a srácokból egy csomóan iratkoztak fel hozzám is a csatornámra. Basically proven that crypto is a macro asset. És alapjáraton én bebizonyítottam, hogy a kriptók azok egy makrogazdasági vagyontárgy osztályba tartoznak. It's driven by the same forces of liquidity. Tehát ugyanaz a felelet nélküli papírpénz nyomtatás tolja fel nekik is az árukat, mint ami minden másnak a világpiacon, a makrogazdaságban. There's a narrative which is like, this is funny internet money, blah blah blah, and you show them. És van egy narratíva, hogy egyik oldalról van, aki mondja, hogy ja, ez csak egy vicces internetpénz, bla bla bla. It's exactly the same forces. So you can use global M2 or liquidity, whatever thing. De emellett meg ugyebár lehet használni a felelet nélküli pénznyomtatást, hogy mennyi pénz van a világon, meg minden ilyesmit lehet használni mutatót, hogy figyelembe vegyék. Okay, how do you use the same macro tools? És utána be lehet nekik bizonyítani, hogy használják ugyanazokat a makrogazdasági eszközöket. And chosen different assets, what are the outcome? És hogyha másféle vagyontárgyakat választanának, akkor annak mi lenne a And you vége? find that even on a risk-adjusted basis, crypto is like 5 or 10 or 20x better. It's like that. És az a lényeg ennek az egésznek, a hasonlítgathatják aranyhoz, meg akármihez, meg minden máshoz a hagyományos világban másféle vagyontárgyakhoz, de a vége így is úgy is az lesz, hogy a kriptók 5-szer, 10-szer, 20-szor nagyobbat nőnek, mint bármi más az egész világon. I think you tweeted it out as well. Szerintem te tetted ki Twitterre, még ott láthattam. Put that hilarious scatter plot of risk rewards of all the assets, the little bottom left, and then you kind of... Ja, igen, amikor a Fidelity kitette ugyebár, hogy itt van egy csomó, hát itt most nem tudok képet mutatni, mindegy, vagy itt csak a képernyő, hogy itt van bal lent, itt az arany, megy így, meg úgy, amúgy megy minden, itt bal alsó sarokba, és csak a jobb fent a plafonon, meg ott volt a bitcoin, a Fidelity is kimutatás, hogy mi mennyit nőhet, hát igen, az arany, meg a részvények, meg a kötvények, meg a blablabla nőhetnek 10-20-30%-at, ez nem az, bitcoin 100-200%, a közelében nincs semmi más a világon. Realize, but you have another look and right up at the top right is Bitcoin. Ott fent a jobb felső sarokban ott volt a bitcoin, az semminek a közepén, a világ végén, a plafonon, a holdon. It's ridiculous. Ez tiszta vicc az egész. on Twitter made it as a joke. Like it can't be real. Igen, és ja, valami anonymous fiók azt írta a Twitteren, hogy jaj, hát ez egy vicc, hát ez nem lett valóság. I know, but it's crazy, but it's true, and I wrote about És tudom, de hát, és őrültség, de hát ez igaz, ez így van. again in Global Macro Investor this month. És a világszintű makrogazdasági befektetésekbe is írtam most a hónapban, Showing, using different measures of risk reward. hogy többféle szempontból is megmutatva a rizikó meg a nyereség szempontból, ugye bár csökkenhetünk 30%-ot, meg nőhetünk 300-at itt az arányokhoz képest, csak úgy mondtam valamit, How good it is. So hogy mennyire jó a bitcoin meg a kriptók. people now realize, okay, don't És én ütöm már ezt a tamtamot egy ideje, az emberek meg most már kezdenek rájönni, be hogy scared of it because it's driven by the same macro cycle. hogy az emberek kezdenek rájönni, hogy jó, hát akkor most annyira nem kell félni tőle, mert ugyanaz a makrogazdasági ciklus viszi az egészet, hogy nyomtatják a felelet nélküli pénzt a többi mindenbe, hogy menjen fel mindennek az ára, ugyanazzal együtt mozog a kriptotér is. If it's the same macro cycle, then anybody can trade it. És hogyha ez ugyanaz a makrogazdasági ciklus, akkor bárki tud kereskedni is vele. And once you understand that, És then it's amint just a matter megérti of, okay, ezt az ember, how much allocation do I want? akkor már csak annyi a kérdés, hogy mennyi pénzt akarok ebbe tenni, a vagyonomnak mennyi részét akarom idehozni. Volatility. A volatilitásra mennyit áldozok fel, ugye lefelé is mehet, meg felfelé is mehet nagyot. Makes complete sense. Teljesen egyértelmű, ennek tényleg így ez értelmes. Question for you is Az utolsó kérdésem a outside számodra. of the billionaire class, A billiómosok körén túl the institutions themselves. mi a helyzet az intézményekkel magukkal? What do you see there? Whether it is kind of LP style, type allocators, or Tehát szerintem LP típusúan jönnek, úgy hozzák a maybe even pénzeket. some of the very large hedge funds that we don't know about that are so far interested in this. Vagy a legnagyobb befektetési alapokat is érdekli most már, csak még nem tudunk róla.
I think the main driver of this whole space in terms of private capital has been family offices. Szerintem akik jelenleg a legtöbb pénzt hozzák ide a kriptotérbe, azok a családi hivatalok, a kis családi vagyonkezelők. Because they don't have a mandate. They can do what they want. Mert nekik nincsenek ilyen-olyan szabályozásokat, nem kell betartaniuk, azt csinálnak, amit akarnak. So we've seen and continue to see the family offices drive the VC business. És eddig is azt láttam, meg most is azt látom még, hogy ezek a családi hivatalok viszik az egész kockázati befektetési üzletág szektort. And the hedge fund industry. Illetve a nagy befektetési alapokat is. The institutions are still few and far between. You know, Az intézmények azok még nagyon kevesen vannak, meg még elég távol is. the guys at Texas teachers, there's only a few. Tehát például mondjuk a texasi tanároknak a szakszervezete, vagy hasonlókból még csak egy pár van, Really allocated. Nobody's done a big aki már vett bitcoint, allocation. és senki nem vett még nagyon nagy mértékbe. There's a lot of noise that the Middle East is doing stuff, but I don't see many people actually coming back with tickets. És igen, a közel-keletről is jönnek a zajok, hogy ugye vár egy csomó pénzt fog hozni majd a közel-kelet, az arabok, meg mindenki, ugye vár Max Kaiser mondja, hogy jön majd az istengyertya, $1 trillió csak Katar bitcoint venni, de még egyelőre nem jött erről semmi tény. Ezek még csak pletykák. So I think that's still to come. Szerintem ez még mindig majd, ezek még várunk, ez még majd jöhet. It feels that, you know, because if you think about how the world works, even when we look at Figyelj, ha belegondolunk, hogy a világ hogy működik. the hedge fund side, none of the hedge funds are on like the Cambridge Associates platform. Ez jó, tehát a vagyonkezelőknél például egyik se olyan, mint a Cambridge And the big platforms, they just haven't done platformok. crypto. So the traditional way of some giant Tehát a nagy befektetési alapok még nem igazán kriptóztak. pension fund Tehát a hagyományos óriás nyugdíjalapok going to Cambridge Associates a Cambridge Associateshez mennek el egy társasághoz, itt brokerekhez, vagy akár megmondják a nyugdíjalapnak, hogy mivel fektessen be. finding what the right hedge funds are and Cambridge do the due diligence and then allocating doesn't exist right now. Tehát ilyen a kriptotérben nem létezik, hogy valahova elmennének, hogy a nagy nyugdíjalapok fognák, elmennének egy kriptós céghez, és akkor mondanák nekik, hogy fektesse be az emberek nyugdíj pénzét itt kriptóba. Ilyen nagy mértékben ez még nem megy előre. So they don't really have a way of doing it unless Szóval egyelőre még ezt nem you've csinálják, got igen? some sort of pioneers within the shop itself. Hogyha csak ott az adott cégnél nincs valami úttörő ember, aki ezzel foglalkozik kriptókkal, akkor úgy maguktól, még önmaguktól ott nagy tömegesen nem jönnek még azért a nyugdíjalapok. So it still feels like the major institutions of that type. We'll see more this time around. Yeah, we saw De alapjáraton azt látom, hogy a legnagyobb intézményekből egyre több fog azért itt ebbe a ciklusba, és egyre többen fognak már bejönni itt a kriptotérbe. about last time. We'll see more this time around. Sokkal többen, mint az előző ciklusba. It's probably the cycle after that. I think the ETF De hogy a legtöbb intézmény az valószínűleg nem a mostani ciklusban, hanem majd a következőből, ott 2028-29-ben fognak majd nagyon sokan bejönni. is a good thing because I know there's a lot És of ebből a szempontból jót tesz a Spot ETF. fund managers who know that they can hoodwink the risk manager. Mert egy csomó nagy befektetési alapnál vannak ott a befektetési brókereik, akik majd átverik az igazgatót. Saying, I've just got an equity. Hogy jaj, hát én csak egy részvényt vettem, ahol fektettem a pénzt itt, amit itt mondtátok, hogy itt kezeljek. Called it IBIT. It's an equity. Csak IBIT-nek hívják, ez csak egy részvény, ugye bár a Spot ETF, a BlackRock Spot ETF. Don't know what it is. Jaj, hát azt sem tudom, hogy ez mit csinál, hát csak mondták, hát én csak ezt így megvettem, ugye mert sunyiba majd teszegetik bele, így is úgy is fogják venni. Ha engedik nekik, hanem itt a Spot ETF-eket. And it's Bitcoin, right? They will do that. There'll be a bunch of people who do Hát that. ezt csinálni, vagy biztos, hogy egy csomóan fognak is zsiványkodni, hogy csak azért is vesznek majd bitcoint, azt nem mondják el a főnöknek. And eventually they'll get the mandates to do it properly. És végső soron meg majd jóvá is hagyják nekik, meg is fogják engedni idővel, hogy hivatalosan is vehessék, utána már nyugodtan. I do think that a huge source of inflows for the Bitcoin ETF, spot ETF, is going to be other ETFs just putting the Bitcoin ETF in their portfolio. Like, Egy csomó pénz fog befolyni a Spot ETF-ekbe. I don't know what the numbers are, but if you're out there with a mutual fund or an ETF and it's been lagging,
what better thing to do than put De hogyha ugye már van egy befektetési alap, vagy egy ETF, vagy akárki, aki le van maradva, még nem nagyon hozza itt a hozamokat, meg a profitokat, akkor mi jobbat csinálhatna annál, mint hogy a legjobb rizikó megtérülés aránnyal rendelkező vagyontárgy osztályba hozza be mondjuk 30% mínusz, vagy 3% plusz, azt akkor döntse el mindenki magának, hogy kockáztat egy helyét. Talán 30% mínuszt egy szinte biztos 3% pluszért. Possible into your portfolio, even if it's a 2%, 5% allocation, right? Még ha csak 2 vagy 5%-át a portfólióknak csak annyit is fektetnek, vagy hoznak be ide a kriptotérbe, Huge. már az is hatalmas lenne. But it'll Yeah, juice your that's returns. I think that's what BlackRock and Fidelity will do because they run these Igen, szerintem a BlackRock meg a Fidelity pont ezt fogják majd csinálni, portfolio mandates. mert nekik ilyen nagyon sok hatalmuk van, hogy rengeteg ugye a trillió dollárnyi vagyon fölött azt csináljanak, oda fektetessék ők a pénzeket, amiben akarják. And they will show the accretive benefits of having Bitcoin in a portfolio. És meg fogják majd mutatni, hogy kreatíva, hogy milyen jótékony hatásai vannak, hogyha ugyebár egy portfólióban valamennyi rész van Bitcoinban is, nem az összes 100%, de csak 2-5% valamennyi van egy portfólióban, rögtön húzza az egész portfóliót felfelé magával. And so what they'll automatically start doing is adding 2% or whatever to client portfolios. So that's part of that. És végsősorban ők is azt fogják csinálni, hogy az ügyfeleiknek a portfólióba is 1%-ot, 2%-ot, egyre kicsit többet, majd mindig veszegetnek, pakolásznak oda is. Ongoing bull flows analysis. És ez a része a folyamatban lévő, hogy a bikás pénzek, bika oldalról a pénzek hogy fognak befolyni, vagy hosszú távon, ez is egy részét képezi annak. And we saw this back in the late 90s when Goldman És ezt láttuk már a 90-es éveknek a végén is, amikor a Goldman built these GSCI commodity products. valami G1CI árucikk termékeket hozott ki, Commodities in their portfolio, they were too volatile, nobody wanted them. és senki nem akart akkoriban árucikkeket a portfóliójában, mert hogy túl volatilis volt, túl nagyon mozgott az ára az árucikkeknek össze-vissza. Senki nem akarta ezeket. A few years later, there's like 100 billion of them have been bought by institutions. Aztán utána egy pár évvel később meg több $100 billió értékért vették ezeket az árucikkeket a cégek. Mert a Goldmannek is olyan jót Where hozott. can we send people to find you online or Na look és at akkor hova küldhetjük az embereket, hol tudnak téged megtalálni online? investor? Yeah. Vagy igen, globális makrobefektetés tanácsaidat hol érik You can el? find me on Twitter, @Raoul GMI. Nos, követhettek a Twitteren, @Raoul GMI. And then there's links there to all of the other stuff like Global Macro Investor. És van egy csomó link is ott, globális makrobefektetésiek, meg ilyesmi. Real Vision is where you get yourself educated. A Real Vision csatorna is van, ugye már ott is lehet tanulni sok You know, we've done a mindent. lot together. People should go there, it's free. We've built this incredible new platform. Az emberek tudják, hogy ez ingyenes, ez egy teljesen új Built platform. in AI, Mesterséges automated transcripts. intelligenciát is beleépítettünk már. This whole chat tool with this globe spinning where you can meet members all around the world. Csetelni is lehet itt világszerte mindenkivel, ilyen forgó földgömb van ott benne, meg minden. All sorts of cool shit and it's free. Mindenféle menők is tucat tettünk bele, és még ingyenes Go is. to realvision.com/pomp and there you can get that. Szóval menj el mindenki a realvision.com-ra per pomp, mert mindegy, oké. Don't fuck this up NFT. Így kaphatja meg ezt a ne bazd el NFT-t például az ember, azt szerintem itt lehet az az engrave. Hol a Pomp+Raoul, Real Vision, LinkedIn. És nem találom, mindegy, azt. Na mindegy, oké, ezeken lehet elérni. With me in your wallet trying to save you from yourself. Igen, ezt az NFT-t letöltheted a pénztárcádba, amivel próbálnak megmenteni téged saját magadtól, hogy ne bazd el. I think is priceless. Ami szerintem megfizethetetlen. Amazing. Thank you so much for Csodálatos, nagyon We'll köszönöm definitely do it again in the future. az interjút, és folytatjuk majd biztos még a jövőben. Absolutely, my friend. Good to see you. Abszolút, te havarom. Hey everybody. Jó, örülök, hogy láttalak. És akkor el is érkeztünk a végéig. Na akkor ez is megvan. Várjunk csak, hol a főcímem. Itt van, igen. És akkor, hogy jaj, délbe kezdtem, túlmentünk itt is a 2 órán. Na mindegy, egy-két kommentet most olvasok. Azt mondja, hogy... Sziasztok, sziasztok! Itt a Levex, az a sok számítást csináltam az elmúlt hónapokban, legkésőbb 2025 februárban csúcs lesz, 200-300 ezer között valahol. Ámen, úgy legyen, jó lenne. Na, majd meglátjuk. Varga Sándor, tegnap ezt a fordítást vártam, de az is jó volt, mindkettőt köszi, nagyon szívesen! Úgyhogy igen, ez az altosabb része, de kezdtem a bitcoinnal meg a világbékéssel. Kittel Lavex, délután nézd már meg a Zeta Chain-t, légy szíves. Jó, felveszem a izébe. Oké, most persze azzal most nem szórakozok, de tegyük bele a... Mondja, hogy
Kripto Piaci Áttekintésnek a végére. Ja, várjunk csak, hát el is indítom így, hogyha Zeta itt már lehet látni. Zeta Chain, jó, 2000, semmit nincs ezen nézni, a top 1000-ben sincs benne. Ilyenekkel nem foglalkozok ilyen kis hülyeségekkel. Szarán van, 300 milliós a piaci értéke, persze, az 200-300. helyen van, jó, majd ránézünk egy pár másodpercre tovább. Vekna, a videó végére tedd bele a QR kódokat, hogyha valaki csak ezt a videót nézi meg, az is tudjon küldeni neked pénzt. Már nem, az csak külön a haviba, nem szórakozok ezzel. Majd ha, jó, oké, valahogy haladgatunk, majd ha nem érdekli az embereket, akkor nem lesz iradó, tök mindegy, már nem menjünk bele ebbe a témába. Kitel Labex Montát, alt layer-t veszi, más is rajtam kívül, azt nem tudom. Jaj, aha, I can be a developer, mondja, hogy persze ő veszi a Montát meg az alt layer-t is. Sőt, van DC Portfolio, Binance Launchpad, amúgy sziasztok, ez lemaradt, szia developer. Kitel Labex, Fasza XAI-t is tárzom, layer 3-as, szerintem jó kis projekt, itt egymással megy a Dumcsi. Developer, Altép tegnap lett akciós, ahogy néztem, de végül is DC-nek mindegy, csak ránéztem. Kösz szépen a támogatást, Balázs, még egyszer. Még Zoli is köszöni, pluszba, én nevembe is. Zoller Balázs, volt már valakitől ilyen komment, hogy megosztott fordítás, de zero like, pedig csak tanulni és felfogni kellene, mit csinálunk, de én köszönöm az idődet, hogy hasznos dolgokat csinálsz, azért megosztom ezt is. Nagyon szépen köszi Balázs, hát ha csak egy ember megosztátok, csak egy ember megérti, már azzal előrébb vagyunk. Angolul szinte feleslegesen raknám ki, sajnos szerintem még így is sajnos, de az esélyt mindig megadom a tudatosságra a környezetemnek, szóval köszi. Jaj, de jó, így csinálja mindenki, szerintem ez teljesen legjobb irányba tolod. Nem kell túltolni, meg erőltetni, egyszer-egyszer meg kell osztani pár dolgot, hogy aki akar, annak felnyílhasson a szeme, még ha csak 1000-ből egy ember is. Zoller Balázs, sajnos még így se érdekel szinte senkit, kicsit elírtam az imént, hát igen, így szokott lenni. Szia Neuro, Zoller Balázs, Nagy Zolinak, like, developer, figyeljetek már, ez a like nevű cucc, valami ilyen ikonja van, ilyen felmutató hüvelykújas, na az ingyen van amúgy, 70 néző, 26 like, irgumburgum, csapkodjátok már meg, ennyi. Csaba, sziasztok, kriptohuszárok és menyecskék, hali. Srácok, én találtam egy mémelős kriptót, ami Trumphoz köthető, jó pump and dump lesz, ha nyer Trump. Nagyon friss token, de ha nyer Trump, úgy felrúghatják, mint pinty, a neve Maga. Jaj, Maga, a vérrepublikánusoknak a rövidítése, a Maga. Hát ez Maga Trump, jó, ott van Trumpnak is a képe rajta, hogy úristen, Maga Trump, fő. Hát ez tényleg, ha már hülyeség, akkor vegyük fel ezt is, mert ezt is bemutatom a Kripto Piaci Áttekintésnek a végén ma. Jó, és akkor tovább plusz egy like, Louis, kösz. Csaba, egy 10-15 euróval meg fogom lőni, de hogy mondják, hashtag nem befektetési tanács, ha itt a viccesek, meg a trumposok, meg a komolytalanok. Developer, majd a címet javítsd interjúra. Interjú, nem? Hát interview angolul, hát az magyarul interjú, nem? Hát ez jól írtam a címet. Interjú, így írjuk magyarul, hogy interjú, nem interview. És én hogy írtam? Interjúja, ennyi. Oké. Jó, developer, a Maga, ha melyik a valid, hát a Trumpos Maga gondolom. Csaba, nekem egy developer, mert úgy vagy Maga, jó, mutattam is itt a magásat, beküldtem Telegramra, köszi szívesen, jó, lementek itt ez egy dumcsik, konkrétan ez a híradó videóhoz nem csak semmi volt, azt mondja, hogy na akkor 2024 év leghatos, szerintem egyenlő, jó, rövid, nagyon még gyerekcipőbe járunk, még épp, hogy egy hónap telt el az évből, de szerintem ebben annyi minden volt így az előre várható dolgokról, hogy ez nagyon hasznos lehet, hogy évvégéig ez lesz az egyik leghasznosabb kripto térben, amiben altok is, meg mindenről van szó. Úgyhogy köszönöm, hogy megnéztétek, aki gondolja, ossza tovább. Én meg kajálok, olvasom a híreket, ez az, és akkor jövök este a híradóval, nem tudom mikor, 6 órakor, plusz-minusz 1 óra, a fene tudja, ahogy végzek, jövök. Addig is további szép napot mindenkinek, sziasztok!